Van egy harci feladat számodra, ide kéne ülnöd, és majd nyomogatni a... Hello! Ki mindig nagyon jól majd ezt a gombot nyomogatni. Várjál, nem. Igen, csak azt a nyilat kell majd nyomogatni. Ott az az egész sor.
Nem akarok benne lenni a képbe, így jó? Jó, nem vagy. Sziasztok! Mindenki itt van? Akkor 1, 2, 3 mindenki, aki még kint van, akkor legyetek szívesek elfoglalni a helyeiteket. Van még kint valaki? Igen, alacsik a jövőben. No, akkor belecsapnánk a ma estébe, hiszen nálam 18 óra van és pontos kezdést ígértünk. Én nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Balog Ágnes vagyok, és szeretném nektek bemutatni azt a két embert, aki hosszú utat megtéve újra itt van a köreimben, és tőlük fogjátok ma hallani a Jeunesse hírét, a Jeunesse termékeket, üzletet, és azt a lehetőséget, ami most a mi kezünkben van. Én azt kérem tőletek, meg azt javaslom, hogy nagyon nagy figyelemmel és szeretettel fogadjátok őket, hiszen folyamatosan mind a ketten utaznak körbe-körbe a világban, és hozzánk is azért jöttek most el, hogy a lehető legtöbb mindennel, amivel csak lehet, segítsék a munkánkat. Egy videóval fogunk kezdeni, és utána pedig a hölgy, aki hát igazából a fő attrakciója a ma estének, és aki miatt most mindannyian itt vagyunk, ő a Jeunesse egyik első gyémántja volt 5 évvel ezelőtt, a legelejétől kezdve a Jeunesse csapatát erősíti, 40 éve, több mint 40 éve foglalkozik hálózatépítéssel, tehát azt gondolom, hogy az, hogy ő ezt a céget választotta, az nem lehet véletlen, és ez azt mutatja mindannyiunk számára, hogy a legjobb helyen vagyunk. Ezt most az előbb néhány szót már váltottunk vele, most is elmondta, hogy valóban a legjobbkor vagyunk, a legjobb helyen és a legjobb időben. Úgyhogy kezdünk egy videóval, és utána pedig nagy szeretettel fogadjátok majd Theresa Gregoryt.
Hát akkor még egyszer nagyon sok szeretettel fogadjátok Amerikából a Jeunesse egyik első Yes. Yeah, Okay. Tehát akkor az első részben egy fiatalembert szeretnék nektek bemutatni, aki Therezával együtt dolgozik szorosan és folyamatosan együtt járják a világot. Ő mondhatja, hogy Theresa jobbkeze és a Jeunesse-nek az egyik kiemelkedő vezetője, akire tényleg mindenben tudunk számítani folyamatosan minden egyeztetésben. Joshua Shaw. Thank you. It is so good to be with you all here today. Nagyon jó, hogy ismét itt lehetek veletek ma. I was very blessed to be here in October, and the city has gotten more beautiful since then. Nagyon nagy öröm volt októberben is itt lenni, és ez a város azóta csak szebb lett. And I'm a tourist, and that's okay. So. Turista vagyok, és ez így jó. But again, we're so glad that you're here with us today, and we're going to go ahead and get this meeting started. Nagyon örülök megint, hogy itt lehetek, és akkor kezdjünk is bele a mai esti prezentációba. And who is anyone here? Any guest? First time to this meeting. Van olyan vendég köztetek, aki ma először van egy ilyen prezentáció? Don't be shy. Don't be shy. Come on, let's give them a hand. Give them a hand. Thank you so much for being here. We won't embarrass you at all, I promise. Nagy tapsot mindenkinek, és nem fogunk elriasztani senkit. Maybe, I don't know. Talán. Well, I would like to introduce a great friend of mine and also a great leader in this industry. She has over 40 years of MLM experience. Szeretnék egy nagyszerű vezetőt bemutatni nektek, és az egyik nagyon jó barátomat, 40 év tapasztalata van a hálózatépítés területén. So will you help me introduce and help me welcome double diamond director Theresa Gregory. Fogadjátok nagy szeretettel. Thank you. Thank you. Köszönöm szépen. Thank you very much for coming tonight. I know you guys are busy and you could be doing other things, so we thank you for joining us. Köszönöm, hogy eljöttetek, és hát biztos mindannyian nagyon elfoglaltak vagytok, és egészen más dolgot is csinálhatnátok most így péntek este, úgyhogy köszönjük, hogy itt vagytok. I had a pleasure to meet some people before the meeting.
Nagyon örülök, hogy néhányatokkal tudtam találkozni a találkozó előtt. And we're really excited about what's happening with Jeunesse Global and right here in your country. És nagyon-nagyon izgatott vagyok mindamiatt, ami a Jeunesse-ben, az egész világon és itt Magyarországon történik. When Josh was saying we fall more in love with your city, we got to tour a little bit today. El fogunk mondani sok mindent ma a Jeunesse-ről, ahogy Josh is mondta. Usually we come in and we leave, but we said we want to see Budapest last time, so we made some time today to go tour around. It is a beautiful city. És hogy ma volt időnk egy kicsit körbenézni a városban is, legutóbb erre nem volt, és valóban egy nagyon szép város. Okay, well hopefully today you're going to hear a really good overview of Jeunesse and where we are, where we're going, and what that looks like for you. Most egy gyors áttekintést fogunk a Jeunesse-szel kapcsolatban tenni, hogy mi van itt, mi zajlik a világban, és mi van itt számodra a Jeunesse-nél. I've been in the industry 41 years. 41 éve vagyok ebben az iparágban. And I have not been the biggest check in the industry, but I'll put my long-term consistency of good income up against 9 out of 10 leaders in the whole industry. Folyamatosan nagyon jó csekkeket sikerült megszereznem, és ebben a Jeunesse-ben is a legmagasabbak között. I started out just to bring home 200 USD a week to stay home with my kids. Az elején nem akartam sokat, csak $200 extrában szerettem volna hazavinni a gyerekeim számára. And that has taken me now from the jungles of Africa to president's offices. És mostanra ez az üzlet az afrikai dzsungelekből az elnökök lakosztályaiba, házaiba, irodáiba vitt. I tell people, you're the foundation that's here that's working. Azt szoktam mondani az embereknek, hogy ti vagytok az alapja mindannak, amitől ez az üzlet működik. The first few millions I made, I started out with 3 people. Az első néhány millió dollárt azt mindössze 3 ember munkájával, 3 emberrel együtt dolgozva kerestem. We built an organization with over 400,000 people, starting with 3. 3 emberrel kezdve több mint 400 000 fős hálózatot építettünk föl. In 30 countries without the computer. 30 countries? 30 országban komputer nélkül. That's when my kids were still at home. És akkor még a gyerekeim is otthon voltam a gyerekeimmel. My husband and I both work for Fortune 500 companies. Felépítettünk a Fortune 500 nagy vagyonokra tettünk szert az üzletekből. The state of Ohio, United Parcel Service, UPS. Ohio államban és különböző fuvarozó cégekkel. And my husband worked for a very big Fortune 500 industrial company. És a férjem egy rendkívül nagy multivállalatnál dolgozott. So I made in 1 year as a mom. 1 évig anyaként építettem a hálózatot. What took him 6 years to make with a Fortune 500 company. És neki 6 évbe tellett, hogy az első 500-ban lévő céget hozzon létre. It didn't take us long to look at each other, and he left his job, and we've been working ever since together since 1987. És amikor én 1 év alatt hasonló eredményeket értem el, akkor utána nem tartott sokáig, hogy ő is úgy döntsön, hogy kilép a munkahelyéről, és a hálózatépítést választjuk. We've also owned our own businesses, and the money came out of network marketing. A saját vállalkozásunkat építettük onnantól kezdve, és hálózatot építettünk. And now we make millions, several million a year. És több millió dollárt keresünk 1 évben. Multi-millions with Jeunesse. Multimilliókat, több milliót a Jeunesse-szel. Now the only difference between me and you, az egyetlen különbség köztem és közted, maybe it's time, az talán az idő. but belief in saying, if them at the front, why not me? If them at the front, why not me? És feltetted magadnak a kérdést, hogy miért ne én? So I want you to look at Jeunesse for you today when you hear what I'm going to present. És azt szeretném, hogy úgy nézd ezt a mai prezentációt, hogy saját magad számára mi van ebben az üzletben. You're so much further ahead with the internet now and the global platform that we have.
Most úgy, hogy már van internet és egy globális platform, amivel dolgozni tudunk, sokkal előrébb vagyunk, sokkal könnyebb dolgunk van. We built a second distributorship once the internet came. Már a második hálózatot építettük, amikor az internet bejött. Again, over 400,000 people. Ismét több mint 400 000 fős hálózatot. In 220 countries and territories. És több mint 200 országban volt jelen a hálózatunk. With the internet, that took us 2 years as opposed to the 10 years it took us before. És az internet segítségével ez már csak 2 évbe telt, ami előtte 10-ben. So all that we've done in the industry, what I'm trying to say to you is Jeunesse is the best thing that has ever come to our industry. Tehát összességében, amit mondani szeretnék nektek, az az, hogy a Jeunesse a legjobb dolog, ami ebben az iparágban és a mi életünkben történt. Okay, so why Jeunesse and why now? Miért a Jeunesse és miért most? Right now, across the world, about 96% of the people are laying awake at night wondering what do we do for income or for money. Világszerte az emberek több mint 96%-a azokkal a kérdésekkel küzd, hogy miből szerezzen pénzt, hogyan javítson az életet. How many of you here would like to look better, feel better, and have more money? Let me see your hand. Hányan közületek szeretnének jobban kinézni, jobban érezni magukat és több pénzt keresni? Yes. Okay. I've never been to a meeting where somebody said, no, I want to be sick and old and ugly and broke. Soha nem voltam még olyan találkozón, ahol bárki is azt mondta volna, nem, én öreg, csúnya és szegény akarok lenni. So does the world need and want what we have? Tehát ez az a világ, ebben tudunk segíteni. Absolutely. So people are looking all around the world. Where do you go in your 40s, 50s, and 60s and start over? Az egész világon bárhova mész, olyan embereket látsz 40-50-60 év fölött, akik keresnek valamit, keresnek egy megoldást. Where do you go when you're out of college and there are no jobs? Amikor kikerülnek a főiskoláról és nem találnak munkát, akkor is keresnek egy megoldást. Networking is actually a safety net in the world today. A network marketing ma egy biztonsági háló a világ számára. Okay, so most people are living paycheck to paycheck, week to week. They're laying awake at night wondering how to make ends meet. A legtöbb ember manapság hónapról hónapra, fizetéstől fizetésig él, és a csekkjeivel küzd. Okay, parents are spending less time with their children. A szülők kevesebb időt töltenek a gyermekeikkel. And I know in the States we actually work 4, almost going into 5 months now just to pay our taxes before we see the money. Az Egyesült Államokban jelen pillanatban 4, de inkább most már 5 hónapot csak azért dolgoznak az emberek, hogy az adóikat fedezni tudják. That's a lot to have Ez taken nagyon out of sok. their check. Yeah. Yeah. Okay, most people that have jobs are working 8 to 10 hours for somebody else's vision or dream. Azok, akiknek munkahelyük van, napi 8-10 órát dolgoznak valaki másnak az álmaért. How many of you have a dream or a vision in this room? Let me see your hands. Hányan közületeknek van valami álma? Okay. At the rate of what you're doing now, how many of you will see that or are living that out? Abból, amit most csinálsz, hogy látod, hányan közületek tudjátok megvalósítani ezeket az álmokat, és megélni azt, amit szeretnétek? Or how long will it take you to get there? Vagy mennyi időbe telne oda jutni? Give me some numbers. How long will it take you to get there? Mondjatok éveket, hogy mennyi idő lenne. 5 év, 5 years. 5? Anybody else? 2 years. At the rate of what you're doing now, how long will it take you to get to your dreams and your visions? Mennyi időbe telne megvalósítani az álmodat, célodat, amit szeretnél? Abból, amit most csinálsz. It could take your whole life. Okay. You know, it's everywhere I travel in the world. Erre utaznak, vannak álmaik, céljaik. You were created for dream and to do great things and for desires. Azért teremtettünk erre a földre, hogy legyenek álmaink, vágyaink, hozzunk létre. Actually, the root word to desire, the word desire, ez a szó, hogy vágy, means of the Father. Valójában a teremtőre utal, a teremtőtől származik. You were put on this earth
to do amazing things that nobody else, that dream desires in you. Azért dönt, hogy nagyszerű dolgokat hozzunk létre, és nem valaki másnak az álmait megvalósítani. So hang on to that desire and remember your why, because your why will keep you going through situations in life to help you get there. Tehát tarts ki az álmod, a célod mellett, és mindig gondolja miértedre, mert ezt fog munkában tartani, ezt fog tartani az úton, hogy menj előre. Okay. Now, out of 100 people who start working, who are in a working situation, at the age of 25, 100 ember közül, aki 25 éves korában dolgozni kezd, most people start working at least if they're out of school or they're pretty much in a full-time career. A legtöbben ugye vagy egyből főállásban helyezkednek el, vagy iskolába járnak, iskolákat végeznek. Through 65. Ők 65 éves korukra. Can you go ahead and just read those? Ezek az arányok. Tehát 1%-uk tekinthető tehetősnek, 4 a nyugdíj rendelkezik elegendő tőkével, látjátok a számokat, 3% még mindig dolgozik, 63% másokra szorul ahhoz, hogy ellássa magát, és 29%-uk már elhunyt 65 éves korára. This is a US census. Ezek az amerikai adatok. But it's probably pretty typical around the world. De mondhatjuk, hogy az egész világra ez jellemző. 1% that are considered wealthy Amikor valaki gazdagnak nevezhető, are actually those that have written goals. Ők nagy valószínűséggel leírták a céljaikat. They know the track they're going and where they want to go, and they follow that plan. Tudják, hogy hova tartanak, és követik azt a tervet, azt az utat. And some have 4% adequate capital, 4%, just 4%. Csak 4% az, aki a nyugdíjas éveire elegendő tőkével rendelkezik. But I was in a retirement center where my parents lived. Voltam abban a nyugdíjas otthonban, ahol a szüleim éltek. And I was in the pool, and at 6 o'clock at night, all the seniors came down with their styrofoam noodles. We call them noodles. They float with them. Tehát, és lejöttek az emberek az uszodához, és ott úsztak. Do you have those here for swimming? Styrofoam Van noodles? nekünk is az a úszás, az a hosszú szivacs. And all the seniors came with their noodles. És minden nyugdíjas jött ezzel a... I called them the Noodle Club. És ezt a szivacs klubnak neveztem el. And here they're retired and should be happy and talking about life and memories and doing great things. És hát ennek így kéne lennie, hogy az idős korú emberek is jól érzik magukat, beszélgetnek, vidámak és nagyszerű dolgokat tesznek az életükben. I was shocked how many of them were broke and were talking how to make ends meet and how they could find work. And these people were in their 60s and 70s. És sokkoltak azok a számok, hogy közülük mennyien voltak leégve anyagilag, és azon gondolkoztak, hogy hogyan tudnának plusz pénzre szert tenni, munkát találni, pedig már mindannyian a 60-as, akár 70-es éveikben jártak. I was shocked. Ez sokkolt engem. Especially in America to hear that. Főleg, hogy Amerikában látom, hallom ezt. But we're actually supposed to have enough inheritance for our children's children when we leave. Tehát, hogy főleg, hogy kellene az unokáinkra is hagyni valamit, hogy amikor elmegyünk. But what if there was a way that you could have more time, more money, mit tennél, hogyha több pénzed, több időd lenne, more freedom, több szabadságot, képzeld el ezeket a dolgokat. you could be your own boss. Te lehet a saját főnököd. What if you had an abundance of health and energy to burn? Hogyha elegendő energiád lenne ahhoz, hogy élvezd az életed. I'm in my 60s. Én a 60-as éveimben járok. And people ask me how I travel around the world like I do and do the things that we do. És az emberek azt kérdezik folyton tőlem, hogy hogyan tudok körbeutazgatni a világon és tenni azokat a dolgokat, amiket teszek. I tell people I love what I do. És mindig azt mondom, hogy azért, mert szeretem, amit csinálok. So if you love what you do, it's not work, right? És mindig mondják, hogy ha szereted, amit csinálsz, akkor az nem munka. So if you, what is to me, what's more exciting than traveling and seeing the world, helping people make money and meeting the most awesome people in the world? Számomra ez a leglelkesítőbb, hogy utazok a világban, emberekkel találkozom és segítek nekik jobban élni, jobb. And we get to write it all off. Taxes, we get to write it all off. És ezt az egészet el tudom számolni költségként az adóban. So we hear about the word global recession. Do you hear that here?
Hallottuk az elmúlt években, hogy globális recesszió van világszerte. Hallottátok ezt? Ki hallotta? But there's no recession in Jeunesse Global. A Jeunesse-nél nincsen recesszió, nincsen válság. Everything you're going to hear today about Jeunesse, Minden, amit ma hallani fogsz a Jeunesse-ről, I want you to remember this is all going on in the toughest 5 years of the planet that I can remember. Jusson eszedbe az, hogy ezek a számok, ezek az eredmények annak a legnehezebb években történtek, abban az 5 legnehezebb évben, amire én az egész életemben emlékszem. I've been through a few recessions, but I've never quite seen anything like this. Néhány válságot megéltem, de soha nem láttam ehhez hasonlót, mint az elmúlt 5 év. Okay, there's a huge global trend. Right now, direct sales and networking is the fastest growing industry in the world today. Manapság egy globális trend van a világban, hogy a közvetlen értékesítés és az otthonról való munka, a hálózatépítés az egy globálisan növekvő trend. There's more growth in the last 10 years than in the last 50 years. Több növekedés van ezen a területén, mint az elmúlt 10 vagy 15 évben. Go ahead and read those statistics. Itt láthatjátok a számokat. A következő évtizedben várhatóan több mint 200 millió ember fog csatlakozni ehhez az iparághoz. Nagyobb lesz a növekedés, mint az elmúlt 10, sőt akár mint az elmúlt 50 évben. Ázsiában, Afrikában minden háztartásból minden 5 háztartásból egyben otthonról végezhető munka zajlik. Az USA-ban ez minden 6 háztartásból 1, és Ausztráliában pedig minden 8 háztartásból 1 otthonról végzi a munkáját. Okay. Actually, in Taiwan, 92% of the families do direct sales and networking. Taiwanon, igen. A 92%-a az embereknek otthonról végzi. 92%, and that is growing globally around the world. És ez világszerte folyamatosan növekszik ez az arány. Every 10 years, a $1 billion giant arises in our industry since the 50s. Az 50-es évek óta minden évtizedben, 10 évente egy több milliárdos óriás kinő a hálózatépítési iparágon belül. And you can follow the curve. Every time there's a recession or down economy, there's a big global company that comes along that makes more millionaires. És megnézheted a grafikon, minden egyes nagy válság és hanyatlás után jön egy cég, amely kiemelkedik, milliárdos forgalmat ér el, és több milliómost termel ki, mint korábban. More millionaires are made in that time in a down global economy than when the economy is good. But we are recession proof because people, when they have money to spare, they become a part of networking, and when they need something and they can't find it, they gravitate to networking. Ezekben a nehéz időkben, válság idején sokkal több milliómos nő ki a hálózatépítés területéről, mint a gazdaságilag jó időkben, mert amikor az embereknek van pénzük, akkor szívesen csatlakoznak, szívesen költik a pénzüket, viszont amikor nincs pénzük, akkor pedig pénzt akarnak keresni és tesznek érte. Okay, these are 3 multi-millionaires, entrepreneurs. Every one of them has something to say positive towards being an entrepreneur or doing something in the network marketing industry. Képen a világ 3 legnagyobb multi-dollár-milliárdosa látható. Mind a 3-an azt mondják, hogy amit el is tudtok olvasni, hogy a hálózatépítésben nagy fantáziát látnak, és ha újra kezdhetnék, akkor ezt választanák. Okay, so the network marketing model right now is the fastest growing model in the world today. Manapság a hálózatépítés, a network marketing modell, üzleti modell a leggyorsabban növekvő modell az egész világon. Hey, Bill Gates, if you Google this and you Google that line, if I would be given a chance to start all over again, I would choose network marketing. Erre rá tudtok keresni az interneten. Bill Gates mondta azt, hogy ha kaphatna még egy esélyt, akkor a network marketinget választaná az újrakezdésre. Now, I can't prove he said that, but if you Google it, it says he did say it. Itt most nem tudom bizonyítani, hogy ő mondta, de hogyha beírod a Google-be, akkor láthatod, hogy tényleg ő mondta ezt. Okay, so these are people that also have money, like Warren Buffett. Go to the next one. Oh, It's not in there. It's on this one. Oh. Oh, okay. Okay, this gentleman, Warren Buffett. Anybody know who Warren Buffett is? Warren Buffett is ezt mondta, az a magyar szlájdban nincs benne, de Warren Buffett, aki ugye az egyik legkomolyabb befektető a világon, üzletember, ő is azt mondja, hogy he's one of the wealthiest businessmen in the world. az egyik leggazdagabb He's an entrepreneur.
Az üzletem több mint 12 hálózatépítő, közvetlen értékesítő cégben van érdekeltsége, anyagi érdekeltsége. Okay, these are the companies. These are companies. These are a few of the companies. Just read a few of those. You don't have that in your language, do you? Some of the companies that have an interest in network marketing. These are very big, multi-million and billion-dollar giants. So you might want to just maybe. Itt láttak olyan cégeket, amelyek több dollármilliárdos óriások, és ők is a network marketing modellt alkalmazzák a működésük valamelyik részében. Látjátok a neveket, Citigroup, Nestlé, Microsoft, IBM, Toyota, hogy csak a legnagyobbakat, legismertebbeket emeljük ki. What do they know? They must know something about our industry to invest in it. Mi az, amit ők tudnak, valamit tudhatnak erről az iparágról, hogyha ebbe az iparágba fektetnek be? Now this next slide, this slide here, to me gives a lot of the background and the history for those that maybe don't know a little bit about our industry. But remember, money's not lost, it just shifts. Ez a slide elárul a hálózatépítés történetéről és a háttérről néhány információt. Nagyon fontos, hogy a pénz, a világban lévő pénz, az nem tűnik el, hanem folyamatosan csak átvándorol, átcsoportosul. There's the same amount of money in the world that there's always been. Ugyanaz a pénzösszeg van jelen a világgazdaságban, ami mindig is ott volt. So it's not up to us to, it's up to us to find out where it has shifted to. Innentől már csak rajtunk múlik, hogy kitaláljuk azt, hogy hova áramlik, hova vándorol éppen most. If you follow the baby boomers, you'll follow the money. Hogyha a baby boom generációt követed, akkor a pénzt követed. There's baby boomers all around the world because after the war, everybody went home and made babies. A baby boom generáció, tehát a háború utáni generáció az egész világon jelen van, hiszen a háború befejezésével mindenki hazament, és gyermeket csinált. So you follow where the money's been, and it's follow the baby boomers. Tehát, hogyha követed ezt a generációt, akkor a pénzt követed, láttad, hogy hova áramlik, melyik iparágba a pénz. They still have the most money in the world today. És még mindig ennek a generációnak van a kezében a legtöbb pénz a világon. So let's follow since 1945. If you've been between 45 and 64, you're a boomer. Hogyha 1945 és 64 között születtél, akkor te is a baby boom generáció tagja vagy. They still have the most money collectively in the world, and that makes up a third of the world's population. Ez a világ népességének 1/3 teszi ki, és a legtöbb pénz ennek a generációnak a kezében van a mai napig. So let's follow the flow. Tehát kövessük ezt az áramlatot. In 1940s were born. $2 billion worth of baby food from 1945 to 55. És 1945-től 55-ig, ugye ez a generáció, megszülettek a babák, és mindenki baby ételre költötte a pénzt. That industry took a boom. Ez az iparág növekedett, robbant egy nagyot. Now, these are big companies in the States. What they call them here and in other countries, I'm not sure. Ezek a cégek, főleg ugye az Egyesült Államokban léteztek, itt is ezen a területen Magyarországon is megvannak a megfelelő cégek. But we have Buster Brown shoes, Keds shoes, Kenny shoes, and Mattel toys. Aztán jöttek a mindenféle gyerekruhák és a játékok. If you didn't have these specific brands here, there was a brand for you that boomed. Elsorolta a márkákat, hogyha ezek nem nálunk voltak, nálunk nem ezek voltak, akkor itt is ugye megvolt a megfelelő márka. Does anybody remember the first fast foods growing up? Emlékszik valaki az első gyorsétterem láncra, ami kinövekedett? We could go and get a hamburger for 5 cents. Bemehettünk és 5 centért kaptunk hamburgert. And now there's fast food everywhere around the world. És most az egész világon mindenfelé gyorséttermek Huge vannak. industry. Ez is egy óriási iparággá nőtt. Okay, then you have the real estate boom. The families were growing, more kids needing bigger homes. So we had a big real estate boom. Aztán, amikor ez a generáció felnőtt, nagyobb házakra, több házra, lakásokra volt szükség, és az ingatlan piac robbant egyet. Now in the States, I don't know about here, but we had superstores. Do you have superstores here? Big, yes. Yeah, big superstores. Utána jöttek a hatalmas nagy bevásárlóközpontok, amelyek nálunk is megtalálhatók. We had like Walmart, Costco, Sam's Club.
Amerikában ugye ez a Walmart, Tesco, nálunk is a Tesco, Ocean, ezt ismerjük. What do you have here? Tesco, Ocean, yes. Tesco, same thing. So big boom in the superstores. And now the big boom is health and wellness. És most ez a nagy robbanás, ez az iparág, ami most robban, az az egészség és a wellness. Because as we get older, people are concerned, you know, about, they want to look better, they want to feel better. Hiszen ez a generáció szeretne jobban kinézni, egészségesebbnek lenni, jobban érezni magát. They're now saying, science is now saying that we will live to 100 to 150, but be healthy. A tudósok egyre inkább azt mondják, hogy ez a generáció már 120-150 évig fog élni egészségesen. The problem is very few people have prepared financially to live that long. A probléma az, hogy nagyon kevés ember készült fel erre anyagilag, hogy ilyen sokáig éljen. Most people start thinking of retiring in their 60s. A legtöbben arra gondolnak, arra terveznek, hogy 60 évesen nyugdíjba mennek. We saw a special on the news, on a major news station in the States a couple years ago. Néhány évvel ezelőtt láttuk a híradóban, hírekben Amerikában. And they were showing literally that doctors can grow your veins and organs now. És most már ott tartunk, hogy az orvosok gyakorlatilag újra tudják növeszteni a szerveket és az ereket. And all this has been with breakthrough in science and medicine. Ezek hatalmas áttörések az orvostudományban. The stem cell technology, future of medicine. És jelen pillanatban az orvoslás, az orvostudomány jövője az őssej technológia. So money's not lost, it just shifts. So where is the money trend now? Tehát még egyszer a pénz nem vész el, csak átnézzük, hogy hol van. It's health and wellness. Ez az egészség és a wellness iparág. Okay, they want that now, so they want the residual income. Ez a generáció passzív jövedelemre szeretne szert tenni. To be able to work at their own time, their effort and their pace. Saját időbeosztása szerint dolgozni. I could quit today and make millions a year with Jeunesse. Ha most abba hagynám a munkát, akkor is több millió dollárt keresnék évente a Jeunesse-ből. Because I took a few years and laid the foundation. Azért, mert rászántam néhány évet, és leraktam az alapokat. But we're just starting. De még csak most kezdtük, most indultunk. That's what excites me the most, that we are just starting. És ez a legizgalmasabb számomra, hogy még csak a legelején vagyunk. Okay, here's other huge global trends. You want to go ahead and just read a few of those off instead of repeating it, just Time Magazine and the major periodicals. Néhány egyéb nagy trend a világban, és a magazinokat láthatjátok, amely ezekről a trendekről beszámolt. Az anti-aging iparág fellendül, ebből 20% közvetlen értékesítésből származik, és 80% a nő a network marketingben dolgozóknak. Now, everywhere you look now, there's something in the market and in medicine about anti-aging. Ha körülnézel a kozmetikában és a piacon, akkor biztos, hogy meg az orvostudományban is, biztos, hogy találsz olyat, ami az öregedésgátlással foglalkozik. Okay, so how do you capitalize on these trends and what is your solution? Tehát a kérdés az az, hogy te ebből hogyan kovácsolsz tőkét magadnak, hogyan szerzel előnyt, és mi a te megoldásod. It's like I ask people, do you have a plan B, especially if plan A isn't working? Az A-terv az az, hogy nem dolgozni. Van-e B-tervek közti? Tehát, hogy van a B-tervek? Okay, so we are one team, one family, one Jeunesse. Mi egy csapat, egy család, egy Jeunesse vagyunk. Okay, a little bit about our Jeunesse family. We've won many awards right now. Jeunesse has 6 business awards and 12 tele awards. That is in traditional business as well as networking. A Jeunesse az elmúlt években, nézzük azt, hogy milyen díjakat nyert el. Az elmúlt évben számos díjra tett szert, 6 amerikai üzleti díjat és 12 teli díjat nyert el. These are very prestigious. Ezek nagyon színvonalas, nagyon magas színvonalú elismerések. Much like, I'm sure you've heard of the Oscars and the Grammys and all that. Nagyjából olyan, mint az Oscar díj, meg a Grammy díj, ugye a filmiparban, ezek az üzleti díjak. In the business world, this is as big as it gets. És az üzleti világban ezek a díjak
jelentik ezt a színvonalat. So we have the attention not only of the direct sales market and networking, but we also have attention of the traditional business world. És nem csak a network marketing és a közvetlen értékesítés területén vannak nagy eredményeink és nagy befolyásunk, hanem tehát általánosságban véve az üzleti életben is. Okay, we made the Rising Star Award. That's all of the global direct sales companies, and we were picked as the Rising Star Award. Az egész világ összes közvetlen értékesítő cégje közül választják ki azt az egyet, aki ezt a csillagdíjat elnyeri, és ezt a Jeunesse nyerte el tavaly évben. This is the Inc. 500, which is a very upscale business magazine. Ez az Inc. 500-as lista és magazin, ez egy nagyon magas színvonalú üzleti magazin az Egyesült Államokban. We were listed as the #1 fastest growing DSA company on the Inc. 500 list. És a Jeunesse nyerte el a leggyorsabban növekvő közvetlen értékesítő cég címét ezen az Inc. 500-as listán. Now remember, this is the hardest economic years. És hát jusson megint eszünkbe, hogy ez a legnehezebb, gazdaságilag legnehezebb 5-6 évben történt, az elmúlt 5-6 évben. This is our owners, Randy Ray and Wendy Lewis. Ők a tulajdonosok, Randy Ray és Wendy Lewis. They're wonderful people. I've known them since probably about 97. Fantasztikus emberek, nagyon régóta ismerem őket, visszamenőleg 97-ig. I've probably known them longer than anybody in the company except their family. És úgy ismerem őket, jobban ismerem őket, mint bárki ebben az iparágban, kívül a családjukat. They are great people, just everyday people. What you see is what you get. Ők fantasztikus emberek, teljesen hétköznapi emberek, amit látsz, azt kapod, tényleg olyanok minden alultól mentesen. Down to earth, approachable, likable type of people you want to go to dinner with, go on vacation with, have your family know. Két lábbal a földön járó emberek, akikkel el lehet menni vacsorázni, vakációzni, és kedvesek. Randy? Josh? Okay, Wendy's first. Okay, Wendy was the one that won the direct selling. She's won 2 years in a row. 20 of the most influential in the direct selling market of companies globally. She's won that 2 years in a row. Wendyt két egymás követő évben is a network marketing iparág legbefolyásosabb hölgyei, asszonyai közé választották az egész világon. This year she just received the award for the #1 businesswoman in all American companies. És ebben az évben pedig Amerika összes cége közül elnyerte az év első számú üzletasszonya címet. I produced more millionaires than any other. És több milliómos termel ki, mint bármelyik más She is a genius. She's a mathematical whiz-bang. She's just amazing. Egy fantasztikus asszony, nagyon-nagyon okos, egy zseni, matek zseni. She went to school for applied mathematics and she's a statistician. Statisztikát tanult és alkalmazott matematikát. But her business sense is amazing. Az üzleti érzéke elképesztő. So there's a husband-wife team, and it's really good to be able to work with both. Ők egy férj és feleség csapatot alkotnak Randyvel, és nagyon-nagyon jó velük együtt dolgozni. Let me go to Randy here real quick. Back to Randy. Okay, Randy is funny. Randy nagyon vicces. He loves to make you laugh. Nagyon szereti megnevettetni az embereket. He grew up as a sharecropper son who was very poor. Nagyon szegény sorból, farmer családból származott. He moved 19 times as a kid. 19-szer költözött gyerekkorában. No electric, no running water. Vezetékes víz és elektromosság nélküli házban nőtt föl. He wore a cornmeal sack for a shirt. És ilyen zsákból készült ruhákat viselt, kukoricazsák, meg mindenféle zsákból készült ruhákat. A burlap bag was his pillowcase. És szalmazsák, talán szalmazsák volt a párna, amin aludt, tehát nagyon szegény sorból származott. So, sharecroppers are very poor. Nagyon szegények voltak. He had no shoes. Nem volt cipője. And he said, Theresa, I wore
holey jeans when holey jeans were not in style. És farmert voltam, de ez akkor nem volt divat. So you look at this man, he went to the military after high school. A főiskola után elment katonának, and let's fast forward, he learned computer science. és egy kicsit előrébb ugrunk, akkor tehát informatikát, számítástechnikát tanult. And then he heard that there was a bid for the Launchpad program for NASA. Majd kifejlesztett a NASA számára egy rakétakilövő programot. He kept saying, I'm going to win that bid. És azt mondta, hogy ezt én fogom elnyerni, ezt a pályázatot. And he worked for a little $2 million a year company. És egy $2 millió dolláros céggel dolgozott. He was bidding against $200 million companies. És több $100 millió forgalmú cégek ellenében ő kapta meg ezt a megbízást. And this country bumpkin sharecropper's son won the bid. És egy farmer fia ilyen hatalmas cégek ellenében megszerezte ezt a munkát. That was a $3 billion sale. Ez egy $3 milliárd üzlet volt. 3 billion for NASA. A NASA számára. And you see the countdown for the space shuttle? Ezt használták az űrhajók kilövésére. It's still in place today. They've never replaced his programming. Ez a program a mai napig működik, a mai napig ezt használják, nem cserélték le másikra. So, with his knowledge of computers and Wendy with mathematics together, they put the most awesome compensation plan together. És hát Wendy, mint matematikus, és Randy ezzel az informatikai tudással a legjobb marketing tervet alkották meg a Jeunesse számára. That's how we have the best global platform to track your money around the planet in military time. És ezért van az, hogy a legjobb informatikai rendszerünk van a munkánk támogatásához és a pénzünk követéséhez. I go to sleep, I make money. Amikor alszom, akkor is pénzt keresek. I wake up and I say, I need to go back to sleep. Amikor fölébredek, akkor azt jut eszembe, hogy inkább alszom még egy kicsit. And it's tracked by the second, by military time. És ott látszik. That should excite you to know that your money can be tracked around the world and you don't have to worry about it, right? Jó érzés tudni, hogy az egész világon nyomon követik a pénzünket, és nem kell aggódni amiatt, hogy jó helyen van. Okay. This is your son, very good-looking young man. Ő a fiúk, Wendynek a fia, egy nagyon jóképű fiatalember. Scott Lewis. He has grown up in the industry. Ebben az iparágban nőtt fel. He's grown up in the industry and he has been very instrumental in opening our global markets. És jelenleg ő foglalkozik a külföldi világszintű piacok megnyitásával. Yes. This is our corporate staff. Some of them have been with them 20 years. Ez a bizonyított menedzsment team, aki a cég munkáját segíti, néhányan már több mint 20 éve Wendyvel és Randyvel dolgoznak. And some of the, like Kanwar is new with us right here. Kanwar, ő egyik új tagja a csapatnak. Many of them have worked with multi-million-dollar companies. Többen ezek közül az emberek közül több milliárdos cégekkel dolgoztak. Kanwar has worked with 2 separate billion-dollar companies in 30 years. 30 év alatt például a Kanwar 2 milliárdos céggel dolgozott együtt. And he chose to come to Jeunesse like many other executives. They said this is the next big giant. És a 2 nagy óriás után, ahol ő dolgozott, most a Jeunesse-hez jött, mert azt látta, hogy a Jeunesse a következő óriás az iparágban. So great corporate staff. Get to know them. They're awesome. Okay, we're now in 100 countries. Vállalati csapat áll a háttérben, és több mint 100 országba szállítják már a termékeket. We have over 30 offices around the world. Több mint 30 iroda van világszerte. And we're debt free. És teljesen adósságmentes a cég. When you hear this compensation plan, we're only 5 years old now. Okay, going on 6. Hogyha majd hallani fogod a marketing tervet, ez most egy 5 éves, idén 6 éves lesz ez a marketing terv. You're going to hear about our product, which is the lifeblood of the business. Fogtok hallani a termékekről, amely ennek a cégnek, ennek az üzletnek a vérkeringését jelentik. Okay, and so with this in mind,
with the products being the best of the best, the compensation plan. És mindezek tudatában, hogy a termékeink a lehető legjobbak, és a kompenzációs terv is a lehető legjobb. There's as little or as much for you. Az, hogy ebből te kicsit vagy sokat veszel el, that you can make with Jeunesse Global. az a te döntésed, mind a kettő lehetséges, mind a kettőt létre tudod hozni a Jeunesse-szel. Whether you want a couple $100 a week, like I started 40-some years ago, Akár, hogyha csak heti néhány $100 szeretnél keresni, ahogy én kezdtem néhány évvel ezelőtt, or millions a year, that's there for you. vagy évi több millió dollárt, akkor ez is lehetséges. You just have to open your mind and think and believe it's for you too. Csak ki kell nyitnod a fejedet, az elmédet, a gondolkodásodat, és elhinni azt, hogy ez számodra is lehetséges. Just starting here, but we're committed to help you guys grow your markets. Europe is really just opening and a baby market for us. Azért vagyok itt, elköteleztük magunkat, hogy segítsünk nektek felépíteni ezt az üzletet, hiszen ez a piac, ez még csak most nyitott, de ez egy igazán kisbaba még, most indul. And even though we're a US-based company, the US market has just come alive. És annak ellenére, hogy ez egy amerikai székhelyű cég, amerikai alapítású, az amerikai piac is még csak most élet fölkelt életre. So with that, I'm going to turn it over to Josh, and he is going to explain to you our awesome product line. This is why we are setting records around the world. Okay, it's a great product nobody else has, nobody else can get. It is not a Me Too company. Átadom a szót Joshnak, aki a termékekről fog nektek mesélni. Olyan termékeink vannak, ami senki másnak az iparágban, és ami miatt ezeket a rekordszámokat el tudjuk érni. Welcome to Joshua Shaw. Egy nagy tapsot. Like Theresa had already mentioned, that these products are the lifeblood of our company. Ahogy már Theresa is említette, ezek a termékek adják az üzletünk vérkeringését. They're the very reason why Jeunesse has become so successful and has won all the awards it has won. Ezek a fő oka annak, hogy a Jeunesse ilyen sikeres, amilyen, és hogy ennyi díjat elnyert, amiket felsoroltunk. So at Jeunesse, we have created the Youth Enhancement System, or the Yes system. A Jeunesse megalkotta a fiatalság erősítő rendszert, a Yes rendszert. So it doesn't matter how old or how young you are, Nem számít, hogy mennyire vagy öreg, vagy fiatal, how wrinkly or not you are, mennyire vagy ráncos, vagy nem, how skinny or how big you may be, mennyire vagy esetleg karcsú, vagy kicsit teltebb. there's a product that will work for you and work for others. Biztos, hogy van egy olyan termék, ami működni fog számodra, és működni fog mások számára. We have to understand that what Jeunesse has is a technology that is unique to anything else in the market. Azt kell megértenünk, hogy van egy olyan technológia a háttérben, ami nagyon különleges, és senki másnak nincs a piacon. Their work with stem cells, adipose adult stem cells, is where the technology lies. A technológia lényege a felnőtt őssejt technológia, a zsírszövetből kinyert őssejtekkel dolgoznak. It's not any of the controversial stem cells we read about, but they're actually pulled from adult fat cells. Ez nem az a születéskori őssejtek, amiről hallhattunk, hanem a felnőtt emberek zsírszövetéből kinyert őssejtekről van szó. The gentleman who has helped pioneer this technology is Dr. Nathan Newman. Ennek a technológiának a kifejlesztője, úttörője Dr. Nathan Newman. He is a world leader in this technology and has his own research and development center in Beverly Hills, California. Ő ennek a technológiának az egyik világszintű vezetője, és egy bőrgyógyász plastikai sebész saját klinikai laboratóriummal rendelkezik Beverly Hillsben. And how he came to Jeunesse was when one of our founders, Randy, was going in to get stem cells in his knees. És Dr. Newman úgy került kapcsolatba a Jeunesse-szel, hogy az alapítók egyike, Randy, egy ilyen injekciózásos eljárás miatt fáradt be az ő rendelőjébe. And he saw that everyone walking out of his practice looked beautiful. És azt látta Randy, hogy mindenki, aki kimegy Dr. Newman-től, fiatal és szép. But not like plastic, but naturally beautiful. De nem
nem úgy, mint akik plastikáztak, hanem természetesen szépek voltak ezek az emberek. Like myself. Mint én. Just kidding. That's what my wife tells me at least. So. Ezt mondja a feleségem. And Randy asked Dr. Newman, how many of these bottles of serum do you sell a month? És Randy megkérdezte Dr. Newman-t, hogy hány ilyen szérumot adsz el, hány üveggel egy hónapban. And he said, Dr. Newman said about 40 at about $1,600 a bottle. És Dr. Newman elmondta, hogy hát nagyjából 40-et, 1600? 1,600 USD. Okay. És kb. $1,600 kerül egy üveg. And Randy said, how would you like to sell 40,000 or 400,000 a month? És Randy megkérdezte, hogy mit szólnál, hogyha ez nem 40 lenne, hanem havi 4000 vagy 40,000. And Dr. Newman said, of course. Persze, hát ez jó ötlet, mondta Newman. So Dr. Newman, of course, has been in many different magazines and different articles and TV all throughout the media. So he's very world renowned in his work with stem cells. Dr. Newman számos tévéműsorban, magazinban szerepelt világszerte, tehát az ősejt technológiának egy világszinten elismert szakértője. And he is the creator of what's called the stem cell lift. Ő a megalkotója az úgynevezett stem cell lift, ősejtes feltöltő eljárásnak, emelő eljárásnak. And there's been a lot of articles written about stem cells. And in Time magazine it says, with stem cells we no longer define age as how old we think we are, but how old our cells tell us we are. Számos cikk megjelent az ősejt technológiáról, és a Time magazinban írták a képen látható mondatot, tehát, hogy az ősejtek segítségével, tehát már nem azzal definiáljuk az életkort, hogy hány évesek vagyunk, hány évesnek gondoljuk magunkat, hanem hogy az ősejtjeink hány évesnek mondanak minket. So this technology encapsulates the power of a growth factor. And what a growth factor is, ez a szérum a növekedési faktorok erejét hozza el számunkra. Is the communication between cells. A növekedési faktor az a kommunikációs anyag a sejtjeink között. So what Dr. Newman does with his team is they extract this adult stem cells from the fat cells. Tehát amit Dr. Newman végrehajtott, az az, hogy a zsírsejtekből kivonta a felnőtt őssejteket. And they put them on a petri dish on what's called a media bed. És ezt beletette egy ilyen kis üvegcsébe, egy vívőanyagba, egy ilyen növesztő közegbe. They begin to grow and multiply. Elkezdtek ott növekedni, sokszorozódni. And create the communication between cells. Létrehozták a kommunikációt a sejtek között, egymás között. And they extract those growth factors. Kivonta a növekedési faktorokat. And put them in our Jeunesse line. És beletette a Jeunesse termékcsaládba. It's important to understand that there are no stem cells in our products. Nagyon fontos, hogy a termékekben nincsenek őssejtek. Just the growth factors. Csak a növekedési faktorok. It's very important that you understand that. Ez nagyon fontos, hogy megértsétek. To give an example of how growth factors work. Példa arra, hogy hogyan működnek a növekedési faktorok. My daughter, who is 3 years old, a lányom, aki 3 éves, hit her head on the corner of a cabinet drawer. Beütötte a fejét egy polcnak, egy fióknak a sarkába. And it started to bleed and swell up, had a big knot on her head. Elkezdett vérezni, felduzzadt. And after she stopped screaming and crying, we were able to begin to address the wound there. És miután abba hagyta a sírást, akkor tudtuk elkezdeni bekötözni neki. Soon the bleeding stopped, and a little while the swelling went down. Ugye a vérzés elállt, és hamarosan elkezdett begyógyulni. And a couple days, you couldn't even tell that she hit her head. És néhány nap múlva már nem is tudtuk megmondani, hogy volt. That's what growth factors do. They help repair your body naturally. Ezt teszik a növekedési faktorok, segítenek a testünknek a természetes megújulási folyamatokban. And it's these growth factors, over 200 that are in our Jeunesse line. És a Jeunesse termékcsaládban több mint 200 féle növekedési faktor található. We have 6 products in this line alone. Csak ebben a vonalban, a termékvonalban 6 termékünk van. And you can get all of the information on the Jeunesse Global website. So I want to be respectful of your time, and we can just go briefly through these. We have
Is that Tibor? No, sorry. Tell Tibor to stop calling. You can look at all these stats on our website, but we have our Jeunesse serum. This is what's called gold in a bottle. It took Jeunesse around the world. Tehát a szlájdokon minden információt megtaláltuk a termékekről, és ez a szérum az, ami az igazi, maga az arany a termékcsaládban, a legfontosabb termék, és ezzel tudtunk világszerte hatalmas sikereket elérni. We have the advanced night repair here. A továbbfejlesztett éjszakai regeneráló krém. And I like to mention too that though you may think these are all for women, I know many men who use these products as well. És mielőtt azt gondoljátok, hogy ezt csak nők használhatják, tudom, hogy nagyon sok férfi is használja ezeket a termékeket. We also have our daily moisturizing complex that's used after you use the serum. A nappali hidratáló krémet reggel a szérum után használjuk. It helps replenish collagen and the elasticity of your skin. It also has, of course, the stem cell growth factors and an SPF of 30. Visszaépíti a kollagént, a bőr rugalmasságát visszaadja, ebben is vannak növekedési faktorok, és 60 faktoros UV-védelmet is ellát. We have our youth restoring cleanser that's used in addition to everything in the Jeunesse line. Az arctisztító, fiatalító arclemosó is itt van, és ezt pedig minden termék előtt szoktuk használni. Then we have the essential body renewal. Van a testápolónk. And Theresa, is this the one that you were telling there? You asked Wendy about you need a big bucket of this stuff, right? Oh, Yeah, a big barrel. Yes, Theresa and many others went to Randy and Wendy and said, we need, if you could put it in a barrel, put it, and this is what they created to put all over yourself. És Theresa és a vezetők mondták Wendynek, hogy ebből a testápolóból kéne egy ilyen nagy kád, amivel tele tudjuk tölteni, és akkor úgy bele tudunk ugrani, hogy mindenhol meg tudjunk újulni. No barrels yet. If you buy enough, you could fill a barrel, but no barrels yet. És hát ilyen még nincsen, de hogyha eleget használsz belőle, veszel belőle, akkor mindenhol tudsz. Also the ultimate lifting mask, and you can see online many different before and after pictures. It's a really great product. Az azonnali hatású emelő maszkról rengeteg tapasztalatot láthatok interneten, előtte-utána képeket. We also have to understand that Jeunesse believes so much in their product, and all their products, especially the Jeunesse line, that they sent them off to a third party so that they could be tested. A Jeunesse annyira tudja és hiszi a termékek hatásait, hogy elküldte a termékeket egy harmadik kutatófél, tehát egy harmadik fél részre, aki független kísérleteket hajtott végre. And there's many companies out there that would never take this risk because they would never get the results that Jeunesse and Jeunesse has. Van jó pár olyan cég, aki ezt soha nem merné megtenni, mert nem tudnának olyan eredményeket produkálni, mint amilyet a Jeunesse és a Jeunesse termékcsalád. As you can read here, that 100% would recommend these products. I mean, that is a huge number. Ahogy látjátok a szlájdon, a kísérleti alanyok, az emberek 100%-a ajánlaná a terméket barátainak és az ismerőseinek. Ez egy óriási arány. And between 75 and 87%, all of them felt that their skin looked younger, that they would try this, they saw improvements, and you can see that right there. És azt is láthatjátok, hogy 74-től 87%-uk mondta azt, hogy érzletjavulást a bőre feszességében, fiatalabbnak, ragyogóbbnak, szebbnek érezte a bőrét. As you can see here that after 56 days, this woman saw a 65% decrease in her deep lines. Ez a hölgy itt a képen 56 nap használat után 65%-os csökkenést vett észre a ráncai mennyiségében, mélységében. This man right here, the next slide, the next man here, after 56 days, he saw a 52% decrease in his fine lines. So you gentlemen, you can use this product too. It's fine. Ez a fiatal ember 56 nap után 52%-kal látta, az ő ráncai 52%-kal csökkentek. Tehát urak, önök is, ti is nyugodtan használhatjátok ezeket a termékeket. This woman here, the next slide, this woman also saw a 52% decrease in her deep lines on her face. Ez a hölgy is 52%-os csökkenést vett észre a mély ráncaiban. And different testimonials. This woman here on the right,
was on Luminesse just for about a week, and you can see the decrease in her lines, and the woman, sorry, go ahead. Tehát a hölgy egy hétig használta a Luminesse szérumot, amikor ez a kép készült, ez az előtte-utána kép. And then, of course, the woman on your left, my right, of course, had acne, and the product. A másik képen pedig a pattanásai tűntek el, mérséklődtek a hölgynek. Just skipping a couple of slides here, we'll go to the next one here. That this gentleman here is a pop star, or was a pop star in Vietnam, and he actually had to stop singing and performing because his face was so bad. Ez a fiatalember Vietnámban egy popstar volt, és abba kellett hagynia a karrierjét a bőre miatt, mert annyira csúnya lett neki, és láthatjátok a változást. And of course, after using Luminesse, it cleared it all up. És a Luminesse használatával minden bőrhibája, pattanása eltűnt. This woman here, Theresa knows personally and knows her story, and this is a picture that has been signed by an affidavit, meaning it's a legal document saying that nothing was changed or altered, or she didn't do anything else besides the product. Ezt a hölgyet Theresa személyesen ismeri, és személyesen tudja, tapasztalta a történetét, és ez egy olyan kép, ahol tehát jogilag aláírták azt, egy nyilatkozatot, hogy semmilyen más terméket nem használt a hölgy, csak a Luminesse termékcsaládot. She's actually a veteran network marketer, was in another company that we can't say the name here in this room. A hölgy egyébként egy tapasztalt, több évtizeden hálózatépítéssel foglalkozó hálózatépítő, nem mondhatjuk a cég nevét, hogy hol. But they drive pink Cadillacs after a certain level. De egy bizonyos szint után rózsaszín Cadillackel járt. And that is over 20 years of the other company's products. 25, thank you. 25. És ez az első kép, az 25 év előző cégben, tehát az előző cégnek 25 évig használta a termékeit, és akkor nézett ki így az arca. And 4 months, just 4 months on the Luminesse. Just the serum, 5 months, sorry, 5 months just on the serum alone. És a második képen 5 hónapig használta csak a szérumot önmagában, és az eredményezte a változást. Funny story with that. She took these pictures and made a magnet and put them on the side of her car. Ez egy vicces történet. Erről a képről csinált egy ilyen hatalmas mágnest, és rátette a kocsia oldalára. Our next product I'd like to highlight is our AM/PM. A következő termék, amit szeretnék kiemelni, az az AM/PM. For me, this is one of my favorite products. I'm on this right now. Nekem ez az egyik kedvenc termékem, éppen most is ezt használom. And it is let me show you the slide here. It is a mix. There's two different. It's brought to you by Dr. Giampapa, who is a world leader in anti-aging. Ezt a terméket Dr. Vincent Giampapa alkotta meg, egy ő által összeállított keverék. Giampapa az anti-aging iparágnak egy világszintű vezető kutatója. As you can see, he is a. If you want to read just that. Itt látjátok a szlájdokon, hogy ugye elismert plastikai sebész, és az anti-aging területnek egy kiválósága. Számtalan cikket írt, azokat is ott látjátok. Nem fogom felolvasni, és hát ami fontos, ott legalul, hogy Nobel-díjra jelölték 2014-ben. So he's quite good at what he does. Tehát jó abban, amit csinál, amivel foglalkozik. What's so wonderful about the AM/PM formula is that it is made to make you feel better and sleep better. How many of you want to sleep better at night? Az AM/PM-ben az a különleges, hogy jobban érzed magad tőle, és éjszaka jobban alszol. Van köztetek olyan, aki szeretne jobban aludni? Yeah, all of us do that. The PM formula is what helps me get through 8, 9, 10, 11-hour flights so I can come off the plane feeling refreshed. Az AM/PM segítségével tudok egy 8-10-12 órás repülőutat végig aludni, és frissen, fitten szállok le a gépről. And as you can see, it has many benefits and more benefits if you go online and look. És számos előnye van, ezeket itt láthatjátok a képen, és hogyha az interneten utána néztek, akkor még többet találtok. Another favorite product of mine is Reserve. And how many of you like to drink red wine? A másik kedvenc termékem a Reserve. Some of you have both hands up. Hányan közületek szeretik a vörös bort? Yeah, look, some of you are Van, aki like, két kezét is felteszi. yeah.
Well, there's something in red wine called resveratrol, and we know that's very, very good for you. A vörösborban van egy anyag, a resveratrol, ami nagyon-nagyon jó az egészségünknek. And this product is so great. Resveratrol, it helps you so much, and there's antioxidants in there to resist oxidation. There's many of these things that it can do for you. Ez a termék nagyon sok mindenben tud segíteni, főleg az oxidatív stressz kivédésében, nagyon erős antioxidáns, és ezáltal az öregedést késlelteti. In there that helps boost the resveratrol and helps you feel healthier, and you can sense it as well. Számos egyéb ásványi anyag, vitamin is található benne, ami még tovább erősíti a resveratrol hatását, és így tudja felturbózni a szervezetünket. I love this product. Nagyon szeretem ezt a terméket. As you can see here, that resveratrol, there's been a number of different stories and different articles about how good it is and its benefits. A resveratrolról számos kutatás készült, tanulmány készült, ami kimutatja, hogy mennyire jó hatása van. Next product is called Finity, and this is one of our flagship products next to Jeunesse. A következő termék a Finity, és ez a cégnek a Jeunesse mellett a másik zászlós hajója. Let me tell you that this product by itself can be $1 billion company just by itself. The TA65 that's in it. Hogy csak ez a termék egyedül képes lenne egy több milliárdos üzletet felépíteni világszerte. The TA65 that is found in this is clinically proven to regrow the telomeres. És ez a TA65 anyag miatt van. A TA65 egy olyan molekula, amely képes a megrövidült telomereinket visszahosszabbítani. Agnes is very excited. Yes, I am. And she's very red. Well, this, what it does, if you can think of your telomere like the shoelaces on the bottom, well, you don't have any shoelaces, but if you have shoelaces on your shoes, like I do, then those are the caps, the ends of those shoelaces. A telomereket úgy kell elképzelnetek, mint a cipőfűző végén, most ránézett, hogy nincsen cipőfűzőtök, de neki van, tehát a cipőfűző végén ez a műanyag védőkötök, védőműanyag. And they've determined that the longer the telomere, the younger you are. És az a feladatuk, hogy minél hosszabbak a telomerek, or the shorter the telomere, the older you are. Minél hosszabbak a telomerek, annál fiatalabbak vagyunk, fiatalabbak a sejtjeink, minél öregebb, illetve rövidebbek a telomerek, annál öregebbek a sejtjeink és a szervezetünk. And the product T65 that is in that is we're the only company that can legally say that we can regrow the ends of your telomere. És a TA65 miatt a Jeunesse az egyetlen vállalat, mi vagyunk az egyetlenek, akik jogilag azt mondhatjuk, hogy a telomereket képesek vagyunk visszahosszabbítani, visszanöveszteni. And along with all of our other products, this product is exclusive to Jeunesse. És erre a hatóanyagra és erre a termékre közvetlen értékesítésben a Jeunesse kizárólagos joggal rendelkezik világszerte. The next product has not come to Europe yet, but it is coming soon. It's coming soon, called Zen Body. Ez a termék még nem jött Európába, de jön hamarosan. And the best way, oh sorry, go ahead. Okay, it's like we're playing tennis. You don't have to translate that, that's fine. The best way I can describe what Zen Body does is like Jeunesse teaches your skin to be young, your cells to be young again. Az ember az a fantasztikus, hogy mint ahogy a Jeunesse megtanítja a bőrünknek, megmondja a bőrünknek azt, hogy újra fiatal legyen. Zen Body teaches your metabolism to act like it did when it was young again. A Zen az anyagcseréinket, az anyagcsere folyamatunkat tanítja meg, hogy úgy működjön, mint fiatalkorunkban. And if we were in church, we would all say amen. És hogyha templomban lennénk, akkor azt mondanánk, hogy amen. Yes. Zen Body is not a weight loss system. A Zen Body nem egy fogyókúrás rendszer, but is a system that helps you lose inches and builds muscle. Hanem egy olyan rendszer, amely segít térfogatot csökkenteni, tehát hogy a méretekből csökkentsünk, és izmokat építeni. And there are 3 different products within Zen Body. There is a shake, an amino acid drink, and pills.
3 különféle termékből áll ez a család. Van egy aminósabb vasitalpor, egy kapszula és egy fehérjeség. And so I encourage you, if you're a distributor here tonight, or if you're still looking at Jeunesse from the outside in, get to know everything you know about this product, because it is amazing. És nagyon bátorítalak arra, hogyha már üzlettárs vagy munkatárs vagy még csak most nézed kívülről a Jeunesse-t, akkor tudj meg mindent erről a termékről, mert fantasztikus. Yes. And so here are some before and afters. És itt van néhány előtte-utána kép. And so as you can see with this product is that you lose more inches and build more muscle than lose weight. Azt ahogy látjátok a képeken is, a körfogat, a méretbeli csökkenés lehet elérni, és izomépítést. Many people lost maybe 8 to 10 pounds at the most. Néhányan elértek 5-10 kiló fogyást. But lost inches, up to some 60 inches in their mass. De főleg inkább a méretbeli csökkenés volt a jelentős. How many of us can lose a few inches in their Ki az, aki szeretne méreteket veszíteni? Yes, yes. I'm probably going to have goulash after this, so I'm probably not going to work for me. Utána meg gulyást tennénk. It's great goulash. Oh man, so good. This next slide. There's a gentleman here, again, he lost a lot of weight in inches here, feels great. The next person I want to show you is a young lady who lost multiple dress sizes. Láttátok az előző urat, és ez a hölgy pedig több ruhaméretet tudott csökkenteni ezzel a termékkel. And she has 9 grandchildren. Yeah, you can translate. Okay, just get from. 9 unokája van a hölgynek. Yeah. Oh, I've met her. I've shaken her hand. Yes. Yes, I am not lying. 9 grandchildren. Wow. Yes. She looks 40 or yeah, I know. And we all said amen to that. And how long took it to I believe this study, Theresa, do you know how long the test study was? It was for 6 months? I think the test was 6 months. I don't know how many months it took her. I think she lost like 4 dress sizes. Yeah, 4 or 5 dress sizes, yeah. 6 hónapig tartott a teszt időszak, amíg használták a termékeket, de hogy pontosan neki mennyi időbe tellett, azt nem lehet tudni. 4 ruhaméretet csökkent ez alatt az idő alatt. And it's great. It's a great product. Hát jó termék. Our next product, again, has not come yet. It will be here soon, called Instantly Ageless. Ez a termék sincs még Európában, de hamarosan érkezik. How many of you are familiar with this product? Hányan várjátok már ezt a terméket? How many of you want this product? Hányan akarjátok? To help better explain what this product is, let's watch this quick video on a live demo. Megértsük ezt a terméket, nézzünk meg egy rövid videót. Nyomja csak. What you want to do is twist off the top. You want to spread out a very small amount. Lift the lid over and refill it. So you can use this file 2 or 3 more times. It has a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Yeah, I'm going to start a timer. I can't see the... You haven't cleaned anything yet. You can use Instantly Ageless before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. What do you think? What are you thinking? Amazing product, right? Elképesztő termék. I was there when they did that live.
Ott voltam, amikor ezt élőben csinálták. And they began to throw samples out to the audience. És elkezdtek a közönség közé kidobálni mintákat ebből. And people rushed the stage like they were starving children and it was food. És az emberek úgy rohantak fel a színpadra, mintha éhező gyerekek lennének és ételt dobálnának ott szét. But to give you some background here, it's a micro cream that helps reduce puffiness in bags and decreases lines. Egy kicsit, hogy a hátteréről beszéljünk, ez egy olyan mikrokrém, ami azonnal csökkenti a pici ráncokat, duzzadtságot, szem alatti táskákat. It works in under 2 minutes. Kevesebb, mint 2 perc alatt kifejti a hatását. And last up to 8 to 9 hours. És 8-9 órát tart. So let me show you some before and afters, and then I want to see if we can do any volunteers. I actually we brought some instantly ageless with us here. Who can be sapphire by tomorrow? You know. Let's do some before and afters real quick. Here are 2 ladies. As you can see here, we have the bags, and then right afterwards here. És látjátok, itt voltak karikák, táskák a szeme alatt, és utána a krém után már eltűntek. As well. Next slide. Those that have lines, they're called smokers lines. Ezek ilyen dohányzás miatti csíkok. And then a homlokán is látható a right here, and of course right here. Next slide. This is a woman who is in her 80s. And when she flies somewhere, she gets charged extra baggage fees. Extra költséget kell fizetni a táskára. I'm just kidding. With translation, the punchline comes a little later. I'm sorry. So I need maybe a couple of volunteers. Is there anyone here that you think you have bags in Szeretnék your néhány eyes? önként jelentkezőt, aki kipróbálná ezt a terméket saját magának. Come on up here, there's a couple of volunteers. Okay. May I have my phone? Yeah. Yeah, come on up. Gyertek! Okay, we'll put them in front. Okay. Some chairs. So like I said, the light here. Okay, sure. Okay, what's important to understand is that when you apply this product, Amit nagyon fontos megérteni, hogy amikor használjuk ezt a terméket, you put it on and leave it on about 80 to 90% wet because it works best as it dries. Fontos, hogy picit nedves maradjon, mert jobban működik, amikor szárad, tehát akkor fejti ki a hatását, amikor megszárad. Now this product is not here yet. Ez a termék sajnos még nem elérhető itt Magyarországon. Someone start timing. You don't talk and you don't move your face. Mert 2 percig nem szabad közben beszélni és mozgatni az arcot, tehát ilyen mimikákat. And you want to tap it, and I might not tap it real lightly, but not too much, because if you do it too much, it gets cakey. Nem nagyon vékonyan kell fölvinni a bőrre, és nem sokat belőle, mert hogyha túl sokat viszünk, akkor ilyen szemcsés, morzsás lesz. Szállat. If you fan it, it helps speed it up just a little bit. Tehát azért legyezi, hogy egy picit gyorsabb legyen a folyamat, hiszen amikor szárad a krém, akkor fejti ki a hatását. I might have patted it too dry. You want to leave it wet. And what's great about this product is it works in harmony with the Luminesce products.
Az a jó ebben a termékben, hogy a Lumines termékekkel harmóniában működik. Let's have him step to the side. Let's see time. We'll take a picture of him here and okay, in a couple minutes. Okay. Okay, so we can do a couple other people because it'll take too long to wait. Sure. You got another call. Where is she? Okay. Yeah. Néhány perc We're múlva. gonna do like 2 others and then have them step aside, then we can look at the pictures. Two more people? 2 more people feel they have bad bags. We need a lady. Még 2 ember jöhet, aki szeretné kipróbálni. Neked nincsen. Akkor legkérem most, hogy valaki meg is ügyesít. Oké. Reméletileg jó. Én legalábbis He's gonna be a new man. Egy új ember születik éppen. Ladies, look out. Two more volunteers. We have 2 more volunteers. One more man to Oh, okay. Just know you can put this on before or after makeup. Really? No, what do you Because say? we have some experience. Yeah, here's what I tell them, okay? Sit down there. Here, look, anything, it always works best before, okay, your makeup. Before your It works best before makeup. Jobban működik smink előtt. It lasts 8 hours, it's not permanent, but it's 8 órán keresztül a tart. short-term solution till you work with our long-term products. Ez egy rövid távú megoldás, amíg a hosszú távúak kifejtik a hatásukat. Yeah, that's better. Wait. Okay, I need a couple others. And then I'm gonna go ahead and say a few things on this product. You want it? Yeah. Picture. Valaki fotót készítsen. Okay, this product was just introduced about 90 days ago in the US. Ezt a terméket 90 napja mutatták be az Egyesült Államokban. Somebody asked me how the US market was doing earlier. Valaki kérdezte, hogy hogyan működött az vagy az amerikai piac korábban. In October we did 40 million a month, November we did 50, December we did 60 million globally. És globálisan októberben 40, Okay. decemberben 60 milliót. The US was only doing 2 million a month of all that volume. 2 milliót csinált az Egyesült Államok ebből. The US was asleep. Az Egyesült Államok piaca aludt. The US is still the biggest direct sales network marketing country in the world. Az Egyesült Államok pedig a világon a legnagyobb közvetlen So I értékesítő said the piac. sleeping giant needs to wake up. És ezért azt mondtuk, hogy ennek az alvó óriásnak fel kell ébrednie. When this product came out, just this little tube here, we sold out the first day. Amikor ez a termék bejött, az összes elfogyott az első napon. We went from 2 million a month to 10 million a month. Egy hónap alatt a $2 millió 10 millióra növekedett a forgalom. In the US alone, and now we already did 12 million. És azóta már 20-ra. Did you take a picture? Okay. I had people that were making $4,000 to $5,000 a month. Voltak olyan emberek, akik $4-5 ezer dollárt kerestek havonta. That jumped up to $7,000 a week with this product. Ők heti $7,000 emelték a jutalékokat. I had another team that was at $20,000 a month. Volt olyan, aki havonta $20,000 keresett. That jumped between $20,000 and $35,000 per week. Ők 20 to $35,000 per week. heti $30-35 ezer ugrott meg a... This will probably be the hottest little product that has ever hit the direct sales industry. Ez valószínűleg, ez a kis pici termék a leghatékonyabb termék, ami fellendíti a közvetlen értékesítést. Everybody's trying to copy it, get it, market it, you name it. Mindenki próbálja lemásolni, valami utánzatokat készíteni, nem sikerült. We have supermodel agencies calling us to, not so good modeling agencies calling us. Wanting $1 million orders. It is insane. Modellügynökségek hívnak minket, és $2 millió értékben akarnak rendelni, de hát nem adjuk. So, this product will be here second quarter. What do you think?
Második negyed évben jön ez a termék. Mit gondoltok? Lesz helye? Biztos. Second quarter. Do you have more samples of this? Did you show the lips and all that? Yeah. Okay. So this product now is, we have people that have never ever networked before. And I know some of you have. Olyan termék van a kezünkben, ami soha korábban nem volt hálózatos értékesítés. We have a young girl that sent her own personal video viral, and she made what's called emerald in 90 days. Van egy hölgy, a saját videójával smaragd lett 90 nap alatt. So an emerald probably is a low of 20,000 a month, probably 35,000 a month. Egy smaragd szintű vezető havonta olyan 20 és 35 ezer dollár közt keres. I have another lady who's on, and everybody says that might not happen in our country, maybe because of the economy. Sokan mondják, hogy hát ez nálunk nem tudna így működni a gazdasági helyzet miatt. Okay, so we have, I have a lady on welfare, a young mom on welfare with 3 kids in California. Van egy hölgy a hálózatomban, 3 gyerekkel. And in 90 days, she made $33,000. És 90 nap alatt 35 ezer dollárt keresett. She's now helping other moms get off of welfare. Most már ez a fő bevételi forrása. Wow. Pass that around. Show his picture. Adjátok körbe, mutassák. Should we leave him that way, one-sided? Should we leave him that way? Hagyjuk így, hogy csak az egyik oldala van lekembe? Oh, wow. Yeah. Very good. Don't put your smile on it. Okay. Okay. Fordulj meg majd. Okay. So let's give all our volunteers a hand. When this product comes to Hungary, Akkor ez a termék jön Magyarországra. you tell them the first eye is free. You tell them the first eye is free. Mondjátok nekik, hogy az első szem az ingyenes. And they have to buy it for the next one. A másodikhoz meg kell venni. If we want to be respectful of your time, so if you would hang on, we want to talk about our compensation plan. Mivel nagyon szorít az idő, ezért, hogyha tudjuk folytatni, akkor beszélünk a marketing tervről, a kompenzációs tervről. And how you can leverage these products on our global platform and create a legacy of wealth for you and your family. És hogy hogyan tudtok ezekkel a termékekkel világszerte, egész világra kiterjedő üzletet felépíteni és gazdagságot. Theresa? Theresa. And normally in a business op, you can get in and out 45 minutes to an hour. Normally in a business opportunity, you can get in and out in 45 minutes to an hour. Tehát egy normál prezentáció az általában 3-4 óra, 1 óra szokott lenni. How many of you have a computer? Hányatoknak van komputere? Or an iPhone? Vagy iPhone-ja? You can stay right at home and work from your computer. Otthon tudtok maradni és tudtok dolgozni komputerről. Okay, but if they're starting the weekly opportunities here on Monday. Hogyha elindulnak a heti hétfői prezentációink. Remember when I told you I started, I had a company, I had 400,000 people in a couple of years' time. Néhány év alatt, ha emlékeztek, az első cégemben néhány év alatt 400 000 fős hálózatot építettünk fel. I started with 3 people. 3 emberrel indult. So there's more than 3 people in this room, right? És most ebben a teremben több mint 3 ember ül. Think what you can do collectively together. Gondoljatok bele, hogy mit tudtok együtt, közösen létrehozni. Because as you work together, you're going to see the streams of income come together. Mert ahogy elkezdtek együtt dolgozni, ezek a bevételi források összeadódnak és... Okay, we have 6 streams of income here. 6 féle jövedelmi bevételi forrásunk van. Retail profit, you don't have to know everything either, you can read it right off of here. Nem kell elmondanom mindent, itt látjátok őket. And I tell people I got a D in math from 2nd grade through college. D? A D. D, azt gondolom a 2-es. Bad grade. Oké, tehát a matekból ő mindig a legrosszabb osztályzatokat szerezte. So you don't have to be a math genius. Tehát nem kell matek zseninek lennie ez az üzlethez. But I like my deposit ticket.
De szeretem a csekkemet. That's all you need to know. So Ez there's minden, amit retail tudnod kell. profit, there's new customer acquisition, you can go ahead and read those, cab bonuses, Ezek a bónusztípusok vannak: kiskereskedelmi ár és új ügyfélszerzési bónusz, csapatjutalék, vezetői bónusz, a vásárlás ösztönző jutalék és a gyémánt bónusz alatt, csúcsvezetői bónusz alatt. Okay, so you have your leadership management bonuses, customer acquisition, and a leadership bonus pool. So, when you're hearing this, in the States we have what's called 401k and retirement programs. Amikor ezt hallod, az Egyesült Államokban vannak ezek a nyugdíjprogramok. Ask yourself, where will you be with your retirement program now? Kérdezd meg magadtól, hogy te a saját nyugdíjprogramoddal, nyugdíjterveddel hova juthatsz el. And I don't know what retirement's like in Hungary. Okay, yeah, most people laugh, even in the States, on where their retirement program is. A legtöbb ember itt is és az Egyesült Államokban is nevet azon, amit ezek a kilátások kínálnak. So we have a retail profit, buy wholesale, sell retail. Az első bónusz típus a kiskereskedelmi profit, megvesszük nagykeráron, értékesítjük kiskeráron a terméket. The young lady that put her video viral probably made about 15,000 just in retail profit her first month on this product. Az a hölgy, akit említettem az előbb, hogy a saját videójával építette az üzletet, $15,000 keresett ebből a bónuszból, csak ezzel a termékkel. We're now setting up trade shows all across the country. Az egész országban még kereskedelmi show-kon vesz részt, és ott promotálja a terméket. Our trade show booths are the busiest, and they're like packed 10-12 people deep, waiting to get in line and to try the product. És ezeken a rendezvényeken mindig óriási az érdeklődés, 8-10 ember áll egymás után sorba, hogy kipróbálhassa. We sold out this product the first day. Elfogyott az első nap az összes ebből a termékből, kiárultuk. So for those that want a retail business, this is a great retail product. De annak, aki ebből a bónuszból szeretne jelentős jövedelemre szert tenni, annak ez egy nagyszerű termék lesz. This is what I call a hook. This is your door opener. It's a hook. That's all it is. Ezt a terméket én egy horognak hívom, ajtónyitó termék, meg tudod nyitni vele az embereket. But it's the best little hook out there. De ez a lehető legjobb horog, ami létezik. So remember, when I said we were doing 30 million, 40 million, 50 million a month, and you saw all the awards that Jeunesse has received globally. Hát említettem, hogy a év utolsó hónapjában 40, 50 és 60 millió dollárt forgalmaztunk, és elnyertük azokat a rengeteg díjakat, amiről szó volt. All that was before this little guy came out. Ez mind az Instantly Ageless ezelőtt a termék előtt történt. What this product does is it makes it easy for you to get people involved with your business, or easier. Amit ez a termék lehetővé tesz, hogy sokkal könnyebbé teszi az emberek megszólítását az üzlettel. I send out a letter. Én küldök egy levelet, and I have the bullets of the company, just a few statements, because people don't want a long, drawn-out letter. Ebben leírok néhány fő pontot a cégről, tényleg csak néhányat, mert az embereket nem érdeklik a hosszú részletek, hosszú levelek. I send out 3 videos with this, with the Zen, and with Affinity. Küldök 3 videót, ez az egyik, a Zen, a másik és Affinity. By the time they see the first video, they're calling me and saying, how do I get that product? De amikor megnézik az első videót, ennek a videóját már is hívnak, és kérdezik, hogy hogyan tudnak hozzá. So I don't have to tell everybody why they need to join the company, all the background on the company and all about the product. They come to me. És nem kell senkit győzködnöm arról, hogy miért jöjjön, meg milyen jó ez a cég, meg a termék, hanem ők jönnek, és ők kérdeznek engem. Then they do their due diligence, and as they do their due diligence, they say, wow, this is a strong company. És amikor megtudják az információkat, akkor felismerik, hogy ez egy nagyon erős cég. Then they start to discover the rest of the product. És aztán nyitottak arra, és elkezdik megismerni az összes többi terméket is. So you pay wholesale about $83.95 USD. I know your numbers here, but you could retail it for $134.95 on one bottle of Luminance. Nagykeráron tudjuk megvásárolni a termékeket, és kiskeráron tudjuk értékesíteni. Ugye itt a jogszabályokra figyelnünk kell, majd erről beszélünk, de a kisker haszon az számukra is van. This comes in a box with a strip. Ez a termék ilyen csíkban jön ki egy kis dobozban, 5. You just tear them off, hand them out, let people use them.
le tudod tépni, oda tudod adni, és tudják használni az emberek. We literally have people offering $10 a vial for this. Az emberek egy ilyen kicsiért $10 is hajlandók fizetni. It's crazy. We had, when Tony was in overseas somewhere, they offered him $1,000 to give him one box. Volt olyan, aki $1,000 for one box. A box retails for only $34.95. $1,000 volt hajlandó valaki fizetni egy dobozért, pedig valójában $35 kerül egy doboz. So this is a retailable product. Tehát ez egy kisker értékesítésen nagyon-nagyon jó termék. Just giving you ideas. We had a young girl and standing in line, had never networked before. Ez a lány, akiről már volt szó, soha nem épített hálózatot, csak a saját tapasztalatát használta. She started talking to other people on the line and did actually a demo on the line at a store. Elkezdett megszólítani embereket egy üzletben, és nekik mutatta be ezt a terméket. I met this young mom. All the women behind her bought one. Láttam ezt a hölgyet, és mindenki, akit megszólított, mindenki vett egyet. And paid $10 per two. És 2 ilyenért $10 fizettek. And it paid for all her kids' clothing she bought that day at the store. És mindent ki tudott fizetni a gyerekeinek ott a boltban. So for those of you that wonder if we have a retailable product, that's as retailable as it gets. Úgyhogy hogyha azt keresed, hogy miből lehet jó kiskerárésra szert tenni, akkor ez a termék, ez ilyen. Okay, so customer acquisition bonuses. Every package has what's called CV points tied to it. So every package that you get has commissionable volume attached to it. Az új ügyfélszerzési bónusz a következő, minden egyes csomagnak van egy CV értéke és egy bónusz hozzárendelve. The lowest package is $199 USD. A legkisebb csomag itt nálunk €150 nettó. All the way up to, we have the $17.99 package. És a legnagyobb az pedig €1000 környékén van. I'll go into training on this. My favorite package is a $17.99, and there's a reason for that. Az én kedvencem a legnagyobb csomag, és elmondom az okát. People will ask, how do you get to the top? How do you make more money? How can I make more money and teach my people? Az emberek mindig azt kérdezik, hogy hogyan tudok a legtöbb pénzt keresni, és hogyan tudom ezt megtanítani az embereknek, hogy a csúcsra érjenek. Remember, people will do what you do. Jusson eszedbe, emlékezz rá mindig, hogy az emberek azt teszik, amit te is teszel. So if you start at the bottom, it's hard to tell somebody else why they need to start at the top. Hogyha te a legkisebb csomaggal indulsz a legaljáról, mondjuk így, akkor nehéz azt mondani másoknak, hogy ők meginduljanak a legnagyobban. The column on the right, go ahead and read them. The CAB, that's considered with every package, what you get when you enter somebody into the business. Itt látjátok a jutalékokat, tehát a basic csomag után $25, a következő csomag után 100, Jumbo csomag után $200, az egyéves Jumbo után is $200, és az Ambassador csomag után 250 azonnali gyorsinduló bónuszt kapsz. Let me tell you a little about the one-year jumbo package. Nézzük azt, hogy mi van akkor, hogyha a Jumbo csomaggal indulsz. I was in a developing country, a major multicultural developing country. Voltam egy több kultúrás fejlődő országban. We had a room twice the size, and that room was single women. Egy 2-szer ekkora teremben voltunk, tele nőkkel. Now, the average income of that country was $180 to $240 per month. 180 to $240. $1-2 körül volt a havi bevételük, jövedelmük. Yeah. Oh. And this room of single women, they came in, the majority of them, on our one-year jumbo, which was about $1,200. Ezeknek a nőknek a nagy többsége a Jumbo csomaggal csatlakozott az üzlethez. How did they do that? Hogyan csinálták? They got very creative. Nagyon kreatívok voltak. Their families would come in and they would pitch in and get a package. A családjuk összeállt és úgy vásároltak csomagokat. And from that they would say, okay, how do I get my return? How do I get my money back? És azt kérdezték egyből, hogy oké, hogyan kapom vissza a pénzemet. So with the cab, the cab bonus, they would get 6 people in to do the same thing.
És a gyorsinduló bónusszal 6 ember kell, hogy ugyanezt megtegye, és már is visszakaptad a pénzt. We had so many young women making phenomenal money there. Rengeteg fiatal hölgy volt, aki nagyszerű pénzeket keresett. We actually had 2 rows of the royal family show up at our launch meeting. És a királyi családnak 2 tagja is részt vett ezen a bevezető rendezvényen. I was invited into the Prime Minister's house. Meghívtak a miniszterelnök házába. It was supposed to be for 20 minutes. 20 percünk volt. I was there 4 hours. Eredetileg, és 4 órát voltam ott. They could not believe what we were doing in helping with the young moms, the women, and boosting the economy in the country. Nem hitték el, hogy mit teszünk, hogy segítünk az édesanyáknak fellendíteni a saját anyagi helyzetüket és az egész. One of those $1,000 USD per month. Tudom, The average diamond is 1 million USD per egy year. átlagos gyémánt itt az üzletben $1 millió keres évente. She now, who was struggling to keep her kids in school, has now sent both her kids overseas to college. Most az a hölgy, aki korábban küzdött azzal, hogy a gyerekeit tanítassa, most mindkét gyermekét külföldre, tengeren túlra tudta egyetemre küldeni. I could line up story after story after story of good things happening for people. Egymás után tudnám sorolni a jobbnál jobb sikertörténeteket. But there's also stories of those that aren't successful. És ők mind sikeresek. And there's I think after my years of being in the industry, there's a thread. There's a reason why. Aha, szóval, tehát akkor olyanok is vannak, akik nem sikeresek, és hogy ennek is megvan az oka, hogy miért. Okay, now, the customer acquisition bonus, team commissions, that's the most important part. One of the most important parts. A 3-as jutaléktípus a csapatjutalék, és ez az egyik legfontosabb része a marketing tervnek. Because it's teams and people that work together that make it work. Mert itt csapatok dolgoznak együtt, és részesülnek az eredményekből. Okay, everybody starts out to become a satisfied customer. Mindenki úgy indul, hogy elégedett fogyasztó lesz először. And here it's only what, $21.95 approximately. Euro. Yes, 21,39 euróval elindul. And then you pick your product, a low of $1.99 up to. És kiválasztod, tehát elindulsz egy starterkittel, ugye, és kiválasztod azokat a termékeket, amiket szeretnél kipróbálni első körben. Now the important point to remember is it only costs you 60 points, about 83.90 USD a month to stay in business. És ami nagyon-nagyon fontos, hogy havonta mindössze 60 CV pont, nagyjából 60 euróba kerül nettó az, hogy benne maradj az üzletben. I don't know where else in the world you can go and run your own global online platform. It only costs you around 93 USD a month to stay in business. Nem tudok még egy olyan lehetőségről, ahol csupán ilyen pici összegből egy világszintű vállalkozást tudnám működtetni. So online. We're going to have 2 teams. Everybody has 2 contacts or friends, right? 2 people that like you. Két csoportod lesz, mindenkinek van ugye 2 ismerőse, egy jobb 2 people that, do you know anybody that needs to make money? Anybody? És közülük Okay. ismersz So 2, you're going to set up 2 pénzt teams, keresni. one left, one right. Elindítasz egy jobb és egy baloldali csoportot. And you're going to get one on your left, one on your right. Lesz egy a jobb oldalon, egy a bal oldalon. You're now an executive. That's the first step. Már is executive, egy vezető vagy, ez az első lépés. Now this goes through infinity. This compensation plan could have never happened until the computer age. Ez a jobb és a bal csoport végtelen mélységig mehet, és ez a fajta üzlet a számítógép előtti korban nem tudott volna létrejönni. So every time there's 600 on your left and 300 on your right, as your whole collective team through infinity. Minden alkalommal, amikor az egyik oldalon 600 pont, a másikon 300 pont létrejön, teljes minden mélységből, végtelen mélységből. The computer kicks out a cycle. Minden ilyen alkalommal a komputer létrehoz, vagy leszámít neked egy ciklust. You just earned 35 USD. $35 keresel ezért. Doesn't sound like a whole lot, does it? Ez nem tűnik olyan hatalmas nagy összegnek.
But that maxes out, you can cycle actually 750 times per week. De a kompenzációs terv szerint ennek a maximuma 750 ciklus lehet hetente, ami $26,250. That's $26,250 per week just on the team commissions. Ennyi pénzt tud csak ebből a 3-as bónuszciklusból keresni hetente. And it is happening in big numbers. És ez valóban megtörténik hatalmas számok. It's just not one or two people doing it. Nem csak néhány ember keresi ezt, hanem nagyon-nagyon sok ember világszerte. Now, what if it takes you 2 years? What if it takes you 3? What if it takes you 4? What if it takes you 5 years? Mi van, hogyha 2, 3, 4, 5 évet betelik elérni ezt? I have some people that just made diamond and took them 4 years. Ismerek olyan embereket, van olyan ember a csoportomban, aki 4 év alatt lett gyémánt. Now, since this product's come out, we have people that have made it in 2 to 5 months. Most, hogy kijött ez az új termék, vannak olyanok a hálózatban, akik 2-5 hónap alatt megcsinálták a gyémánt szintet. When the clock hits 12 o'clock midnight on Sunday night and it goes to 12:01, I make $26,250 and anybody else that cycles. Minden hétfőn éjfélkor, amikor az óra átfordul, akkor ez az összeg nekem beérkezik, és még nagyon sok embernek. Again, what if it takes you 2 years? What if it takes you 4? What if it takes you 5? Még egyszer, mi van, hogyha ezt neked 2, 3, 4, 5 évet betelik Okay, the friends I told you took them 4 years. They went from $20,000 a month to $22,000 to $35,000 per week. Akit említettem, hogy 4 év alatt lett gyémánt, ő a havi $20,000-ról heti $35,000-ra. They had every reason to quit. They had to start over 5 times. Számos oka lehetett volna, hogy abba hagyja, 5-ször kezdte újra az üzletet. But they didn't quit. De nem állt le végleg. Okay, that's not even the biggest part of the compensation program. És ez még mindig nem a legnagyobb része a kompenzációs tervnek. When you help more people be successful, you're more successful. Minél több embert segítesz hozzá a sikerhez, annál sikeresebbé válsz te is. So these are our matching bonuses. És ez a matching bónusznak köszönhető, vezetői So bónusznak. it pays you to help your people be successful. Ez azért fizet, hogy a te munkatársaidat sikeressé tedd. So I'm going to go through this, but you can go through the numbers. You get 20% on your front line matching bonus. On your second level, then it goes from 20% to 15%. Ez az első szintű vezetői bónusz esetében az első generációs munkatársaid csoportbónuszából kapsz 20%-ot. This is the magic place, Sapphire. Sapphire Lead. Ez megy lejjebb, látjátok a számokat több mélységig. A kulcspozíció az a zafír szint. You want to be a Sapphire. That's the biggest amount of structure that you'll have the whole time that you're here. Ez a legfontosabb része a marketing területnek, a legfontosabb pontja. And on the binary side, that you have 3 people on one side who get 2. Az egyik oldalon legyen 3 munkatársad, 9 on the other who get 2. és 9 a másikon, akinek megvan a 2 munkatársa. That's the toughest your structure will ever be. Ez a legnehezebb struktúra, amit itt fel kell építened. How many of you know 3 friends who need to make money? Hányan ismertek 3 olyan embert, aki szeretne plusz pénzt keresni? How many of you know 12 friends that need to make money? Hányan ismertek 12 olyan embert, aki Most szeretne people pénzt need some keresni? extra money. Okay, Legtöbb so embernek szüksége van plusz pénzre. now you want to just teach how to break sapphires out. Most a feladatod az, hogy megtanítsd, hogy hogyan That's the legyenek simplicity. zafírok. That's it. That's as hard as it gets. Ez a legnehezebb része az egésznek. Now to climb up, and each package has points, like some of the higher packages, you're put in as a sapphire for a time frame to help you build out. You're paid as if you're a sapphire till you get it. A zafír csomaggal indulni azért is jó, mert egy bizonyos időig, 6 hónapig zafír szinten kapod a visszatérítéseket, és van időd felépíteni azt a csoportot és azt a bónuszt. So that sapphire now gets 10% on the 3rd level. És a zafír szinten már a harmadik mélységű munkatársak csoportbónuszából is kapsz 10%-ot. Now as a ruby, you have 2 sapphire legs. You taught 2 other people how to become a sapphire. Rubin szintű vezető úgy tudsz lenni, hogyha van 2 zafír vonalad. And then you have 5%
on the next level. Ott már a negyedik szint után is jár 5% vezetői bónusz. And that's 200 cycles. És 200 ciklus kell That was létrehozni. 200 times 35, Josh. 7,000. Okay. Ezen a szinten ugye már 200 ciklus kell létrehozni, 200x35 az $7,000. Plus matches. Plusz a matching bónusz, tehát ez a vezetői bónusz. So once you're at that level now, you're making probably about 7,000 to 10,000 a month. Tehát mit kezdenél, mi lenne, hogyha $7,000-10,000 keresnél? As an emerald, you now have 5% on the next level. És marakként már az 5. mélységből is jár 5%. They have 4 sapphire legs, so they just taught 4 people how to become a sapphire. 4 zafírláb kell hozzá, tehát 4 embernek megtanítani, hogyan legyen zafír. And they do 500 cycles. És 500 ciklus. What's 500 times 35, Josh? Like, 20? No, more. Okay, so anyway, your emeralds now are probably making about 12 to 15,000 a month. 17,500. Yeah. Az már $17,000. I put him on the spot. Okay, so your diamonds now have 5% on the 6th level plus a bonus pool. És gyémántként már a 6. mélységből is kapsz jutalékot, plusz a gyémánt bónusz alapot. Okay, now what if it takes you 2 years? What if it takes you 3? What if it takes you 5 years to become a diamond? Mi van, hogyha 2, 3, 4, 5 évet betelik elérni a gyémánt szintet? How many of you would like to have a piece and earn a piece of my organization? Hányan szeretnétek pici részt szerezni az Everybody én in here egész can. hálózatomban? Everybody in here can. How would you Mindenki, like to aki have a itt van, percentage, tud ebből 3% of the global bonus pool? Hányan szeretnétek That you can have a részesedni piece of. a világszintű forgalom felosztásában 3%? Everybody in here can. Mindenki, Okay, you aki just itt have to van, work at it meg and build tudják the tenni. structure out. Okay, so the company splits up 3% of the global sales once a quarter with all the diamonds. Tehát a vállalat negyed évente felosztja a világszintű forgalom 3%-át a gyémántok között. Are founders still available here? Yeah. Okay, you also can be a founder here. No, they're not available already. They were the founder packages were available last year, and That's it? the Are they done? Did they sell me all out? No more. No more. Okay, well, maybe we can get a grand opening founder special. Okay, so 3% of the global bonus pool, you can share in that. The average bonus pool for diamonds A gyémántok számára az átlagos gyémánt alap is an additional $550,000 to $500,000 per year. 150 to probably over $500,000 per year. Tehát évente csak ez a bónusz hozzáadódva a gyémántok bónuszához $150,000 és $500,000 közt tud lenni évente. So you earn it. It's attached to your group and your team and what you do. Ez hozzáadódik az egyéb bónuszokhoz, amit évközben havonta megkeresel. So that's where I ask people, where is your retirement package now? És ilyenkor szoktam megkérdezni, hogy mi a te nyugdíjterved most. I look at that diamond bonus pool as building your retirement package. Én úgy tekintek erre a gyémánt bónusz alapra, mint egy nyugdíj előtakarékossági csomag. Remember, Wendy was nominated Businesswoman of the Year of all North American companies. Wendyt az összes észak-amerikai cég közül a legjobb üzletasszonynak jelölték. And top 20 Businesswomen of the Year of all global companies. És a top 20 legbefolyásosabb hölgy közé választották a network marketingben. We must be doing something right. Valószínűleg valamit nagyon jól csinál. Okay, and this goes all the way up to there's bonuses. I'm a double diamond, soon to be a triple. És ez megy tovább, én jelenleg dupla gyémánt vagyok, hamarosan tripla gyémánt. So you get $100,000 bonus as a triple, 250 as a presidential, $500,000 as an imperial, and $1 million bonus as a crown. Tripla gyémántként extra $100,000 kapsz, presidentialként 250-et, imperial diamondként 500-at, és koronás gyémántként Okay, so $1 what if it millió. takes you 5 years to get to here?
Mi van, hogyha 5 évbe telik gyémántnak? Remember I told you I had guys that just made it in 2 months? Van egy olyan srác most, aki 2 hónap alatt megcsinálta. But they moved a huge group over. De ők egy nagy hálózattal jöttek át. Okay. So then what if it takes you another 5 years to go from here to here? Mi van, hogyha még 5 évet betelik eljutni gyémántól a koronás gyémántig? To get that $1 million bonus. Hogy megkapd ezt a plusz $1 millió bónuszt. You can do it. People are doing it all around the world. Meg tudod csinálni, emberek megteszik ezt. We have the $6,000 bonus pool offer. Van ez a $6,000 bónusz. We had a lot of people in Africa and Nigeria that won $6,000 bonus. Afrikában, Nigériában nagyon sokan megkeresték ezt a $6,000 They can do it, why not anyplace else in the world? Hogyha ők meg tudják ott csinálni, akkor nem létezik, hogy You just have to bárhol believe you máshol can a do it, világon. get together with your team and be, creative and work your business like a business. If you work it like a hobby, you get hobby money. If you work it like a business, you get money. Fogsz keresni, hogyha üzletnek tekinted, akkor üzletnek megfelelő pénzeket fogsz keresni. So 5 years now into Jeunesse, we have people that have hit $1 million a month of income. 5 év után most a Jeunesse üzletben vannak olyanok, akik havi $1 millió keresnek a That's Jeunesse-ből. like unheard of. Ez elképesztő. But Hihetetlen. how many lives can you change if you have hope people make $200 a month or $500 a month? De hány életet tudsz megváltoztatni, hogyha csak $200-300 keresnek emberek a te segítségeddel? If you can help the average person make an extra $200 to $500 extra a month, they will stick with you. Hogyha tudsz abban segíteni az átlag embereknek, hogy $200-500 extra pénzt keressenek, akkor veled fognak maradni. You heard me say I've been doing this 41 years. Hallottátok, hogy 41 éve foglalkozom hálózatépítéssel. Okay, in Jeunesse, I've been at it now 5 years. I've not lost one leader in my business. 5 éve vagyok a Jeunesse-ben, és még egyetlen vezetőt sem veszítettem el. I have never had that with any other company. Ez soha sehol egyik cégnél sem történt még meg. People see something, they say, we all say, this is bigger than us. Az emberek látnak valamit, azt látják, hogy itt van valami sokkal nagyobb, mint mi So van. the matching bonuses, how can somebody be making $1 million a month Ez in Jeunesse? ez a matching bónusz az, ami lehetővé teszi, hogy emberek havi $1 millió keressenek. Because you cap out at $26,250 a week in the binary, yes? Mert a binárisból a csoportbónusz által 26.250-et tudsz hetente. So matching bonuses are bigger than the binary money. Tehát ez a matching bónusz ez sokkal nagyobb, mint a binárisból származó csoportbónusz. So it pays to build your team and help your team. Tehát megéri segíteni a csoportodat és az ő csoportjukat. Okay? Okay, next is the customer acquisition incentive. Következő You can earn an additional, tell me about that. ügyfélszerzési jutalék. A előbb említett százalékokat meg tudod emelni, hogyha törzsvásárlóid vannak, 5-10 törzsvásárlód van, akkor az előző százalékok emelkednek. As you have customers, you can go to earning 25% on your front line every time they cycle and 30% on your front line every time they cycle. And you can get a heck of a lot of customers with this little guy. Hogyha van 5 törzsvásárlód, akkor az előző 20% helyett 25%-ot tudsz keresni. Hogyha 10 törzsvásárlód van, aki minden hónapban újra vásárol, akkor 20 helyett 30%-ot keresel, és ezzel az új termékkel rengeteg törzsvásárlóra tudsz szert tenni majd. Now this product's not going to be here till the first quarter, Ez a termék nem lesz még itt az első negyed évben, but we pre-sold it. We pre-built the story for 2 months before it launched in the U.S. de 2 hónappal előtte elkezdtük felépíteni a történetét, a sztoriát az Egyesült Államokban, mielőtt We bejött. just told the story. It's coming, it's coming, it's coming. Csak mondtuk, hogy jön. And people signed up to get started to build their structure. És az emberek már azért regisztráltak, hogy elkezdjék felépíteni a They hálózatukat, didn't wait because they knew if they waited, somebody else would get them. hogy mire bejön ez a termék, addigra már meglegyen az a struktúra, amibe ez a termék majd belejön. I think we had 28,000. How many was it the last day of the month, December? 28,000 people, I think,
signed up the last day of December, I think it was. 28,000? Decemberben csak az utolsó napon 28 000 ember csatlakozott a Jeunesse-hez egy nap alatt. That's huge. Ez óriási szám. Okay, and like I said, every day people are flying in around the world just to see Jeunesse. Minden nap emberek tömegei áramlanak a rendezvényekre és az üzletbe, hogy lássák, hogy mi van. All this is debt free. Minden adósságmentes. Over 30 offices and well over 100 countries right now. Több mint 30 iroda, és most már jóval több mint 100 országban elérhetőek. So you guys are the foundation. Are you going to wake up here? Ti vagytok az alapja az egésznek. You guys have the edge, you know, because you're the first to know about it. Ti vagytok az elsők, ti vagytok a széle, a kezdete az egésznek, az elsők, akik erről tudomást szereznek. Okay, the diamond bonus pool, I talked about that. That's an additional 150 to 500,000 a year. Again, what if it takes you 2 years? That's the average it takes to be a diamond. What if it takes you 2 years? Ez az a bónusz alap, amiről beszéltem, az extra 150 000-től 500 000-ig terjedő éves jutalék dollárra. We also have an emerald trip once a year. We all just came back from, I went because I had a bunch of emeralds going this year. Minden évben van egy smaragd utazás, most nemrég jöttünk vissza a Hawaii-ról. How many of you like to go to Maui, Hawaii? Okay, you can. The company pays for you to go one time, you and a spouse, and all expenses paid at the Grand Wailea 5-star resort, and it is beautiful. A cég fizet minden költséget, minden évben egyszer elviszik a smaragdokat erre az útra. There's trips that you can win. Many people are winning going to Dubai right now. I think there's thousands of people that have won to Dubai from Europe and Asia. Most vannak más utak is, amire lehet minősülni, még tart, és több ezer ember, több mint 2000 ember minősült már a dubai utazásra, ami áprilisban lesz. Last year about 3,200 people went on an Alaskan cruise, all expenses paid. Múlt évben 3200 ment. So they start out for the new alaszkai utazásra. Yeah, the new people can earn a trip, not just the old timers, so to speak. Tehát mindenki tud ezekre minősülni, nem csak azok, akik régóta itt vannak. We have a big conference coming up in Vegas, and this year our convention is in Singapore. Most hamarosan lesz Las Vegasban az éves konferencia, és idén a nagy expo Szingapurban lesz. You saw the video of Macau, I had 15,000 people in Macau. Az elején láttátok a Macaui Expo videóját 15 000 emberrel. I'm sure Singapore had about 20,000. Biztos vagyok benne, hogy Szingapurban több mint 20 000 ember. So you see something for yourself. Láttál valamit itt ebben az egészben magad számára? Okay, it's here for you. Okay, it's not for everybody. That's okay. We don't talk people into the business. Ez itt van, el tudod dönteni, nem lesz mindenkinek ez egy lehetőség, senkit nem beszélünk bele, dumálunk bele az üzletbe. Because if I talk you into it, I have to talk you to staying in it. Mert hogyha beledumállak, belebeszéllek ebbe az üzletbe, akkor bent is kell tartanom, bent is kell, hogy tartsalak téged. Yeah, we want people long term to think about building, you know, global business. Olyan embereket keresünk, akik hosszú távon gondolkoznak. So there's your start for your kit, 21.39 euros to get started. 21,39 euróval nettó összeg el tudod indítani ezt az üzletet. You have a global platform to be able to do business in over 100 countries right from your home. Kapsz egy globális rendszert ahhoz, hogy több mint 100 országban építs vállalkozást. Because, and with an awesome product line. You know, I tell people, I can remember when I was younger, in my 30s, and I know I'm going to shut here, give you some high figures, but I was making the $30,000-$40,000 a month in my young 30s. So I tell people, I can see people back then making way more than I did. I thought, oh, you know, that was good money, but I had big dreams. Now, we have orphanages, we have agriculture projects. I just bought a school in Africa to help young kids. Számos projektje van a Jeunesse-nek, mezőgazdasági programok, gyermeksegítő programok, éppen most vásárolt a cég egy iskolát Afrikában. You all have something in you. I said that earlier. I started with your dream, your desire, your vision. Egész biztos, hogy számodra is van itt valami, ami neked a te célodat, álmodat meg tudja valósítani. I'm taking kids off the streets. I teach biblical entrepreneurship.
Afrikában utcán szedtem össze gyerekeket, és bibliai alapokat tanítottam nekik. Business is God's idea. What did he intend out of it? Az üzlet Isten ötlete, ez az ő Intended for you to szándéka. flourish. We're to flourish. Family, friends, business, ministry. You're to flourish in life. Meg kell találnod azt, hogy mi számodra, amiben ki tudsz bontakozni. Okay, so this may not be for you. It is for me and for many others. Lehet, hogy ez nem lesz számodra egy lehetőség, de akkor ez nekem az, és nagyon sokaknak. And if somebody invited you and it's not for you, don't discourage them. Encourage them. Give them a pat on the back and say, go for it. És hogyha aki meghívott, lehet, hogy ez számodra nem látsz benne lehetőséget, de akkor ne vedd el az ő kedvét, hanem bátorítsd és lelkesítsd, hogy menjen a saját célja irányába. I can't begin to tell you in life how many people thought I was crazy, including my family. Nem tudom elmondani nektek, hogy hányan mondták azt a környezetemből, családomból, hogy őrült vagyok. But now, there's a different story. Elég más a történet. Now, they're saying, why didn't we listen? Is it too late? It's never too late. Most már azt mondják, hogy hát miért nem figyeltünk rá, most már túl késő, de soha nem késő. Josh is actually my project manager, and he's on his way to manage the projects that we have going on just in Africa alone. Josh, a projektmenedzserem, ő foglalkozik azzal, hogy az én futó projektjeimet Afrikában is menedzselje folyamatosan. We've taken kids off the streets and they're now making money. Utcáról karoltunk fel gyerekeket, és segítünk pénzt keresni nekik. See, I don't believe you go in and throw them a fish. Nem halat adunk nekik, We teach them how to fish. hanem megtanítjuk őket halászni. And now we have the agriculture projects that are feeding the orphans and the schools that are bringing in the money that the kids want to go to. Vannak mezőgazdasági projektjeink, amivel az árva gyerekeket tudjuk támogatni. My team's about changing lives. Az én csapatom azon dolgozik, hogy If megváltoztasson you want to join us életeket. on that venture, we'd love to have you because I'm sure there's a lot of lives that we can change right here in your country. És nagyon örülök, hogy ti is csatlakoztok, mert biztos vagyok benne, hogy itt a ti országotokban is nagyon sok életet kell megváltoztatni. And what you have to look at, if them that are up in the front, why not me? Ha láttad ezeket az embereket itt kint, akkor kérdezd meg, hogy miért ne lehetnék én a következő. Because every one of you are created to do great things. Mert mindannyian arra lettünk teremtve, hogy nagyszerű dolgokat hozzunk létre. Everyone here, it can happen for you. Mindenkivel itt ugyanez meg tud történni. You are a diamond, just like everybody else at the top of that company. És mindannyian itt ugyanúgy gyémántok vagytok, mint a mostani topvezetők a cégnél. It just has to be your decision to do what it takes to get to the top. És ez csak a te döntésed, hogy megteszed de azt, amit meg kell tenni. It takes hard work and effort, but it takes a team. You get your team, and you root through your team and each other, you'll get there. Ez kemény munkába és erőfeszítésbe fog telni, de csapatmunka lesz, létre fog jönni a te csapatod, és egy csapattal tudod elérni ezeket. Because you are a diamond, Mert te is egy gyémánt. right? Tell the person next to you in your language. Mondd a melletted ülének a saját magyarul, hogy te is egy gyémánt. You are a diamond. You are a diamond. You are a diamond. Now you need to say, now you can do it. How do I get it done? We're going to take a real short break. Now you need to say, we're going to take a short break, and I know it's a long night. It's a long night. We're going to quit by 9. We're going to do a fast start training for those that want to stay. And I'll have you out Most by 9. tartunk egy nagyon rövid szünetet, és utána egy gyors start tréninget vezetőknek, azoknak, akik szeretnének még itt maradni 9 óráig. Remember, we're here for a short time, so I'm trying to give you as much in a short time as I can. But now I'm saying, you told the person next to you and to the right of you, okay, and the music, while they take a break. You told that person to the left and the right, you're a diamond, right? Yes. Yes? Now I want you to say, I am a diamond. Mondjátok, hogy gyémántok vagy. I am a diamond. Gyémánt vagyok. Do you believe it? I am a diamond. Thank you. Take a break. 5 perc szünet, és utána folytatjuk.
Nem tudom, hogy milyen lesz, tehát azért nem választhat. Semmi nem lehet, maga a létre szerintem 5 másodperc. Utána az a Theresa adtak egy akkor hazaértem, lebaktak az és más alkalmakat. Én voltam egy
Következőt kéri. Legalábbis a másik. Bár elméletileg megy a YouTube, igen. Terezának itt a barátai, láttam? Leülök inkább. És neked a kosás Téged ez lett a Norbi, nem? Székely Norbi? Nem. Én megkóstoltam. Szóval, hogy 90 percet terveztük a... És azt most kérdezik, hogy a ezt a félet? Igen. Szerintem nem számolják bele a tolmácsokat, és ezáltal egyszerűen. Pedig még annyira gyorsan mondod, hogy én vagy gyorsan mert ha már így akarja mondani, igen, és fordítottam már, és hallom, hogy inkább a felét mondtam, csak el, csak úgy életben. Még a bőrülőnek a fele is elmondni, és elég kell volt felé, nem hallottam. Lényeg meg volt, hogy szalad. Benne volt és a marketingnek akkoriban. Most kijárják, és annak a termékei. Azonnal két-három országok vezetési szempontjából. Évekig. Igen, mondjuk 60-tól ez már kevés, mert a sejtőszolgálság olyanokban segít. 60 év alatt, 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 60 év
De igazából akkor lett volna én azt mondom, hogy akkor a egyébként úgy érzem, a vásárlóan is, de olyan látjuk, hogy még nap is, is bejön az, amit gondolom, hogy de igen, de hogy nem jött Josh? Okay. All right. What I want to share with you is a couple things. Szeretnénk megosztani veletek néhány dolgot, that I think are very important for building a successful business. Ami nagyon fontos ahhoz, hogy egy sikeres üzletet tudjunk felépíteni. First of all, it's really important to work as teams. Elsősorban nagyon fontos az, hogy csapatként dolgozzunk együtt. Teams are very important. You're not out there by yourself. A csapat nagyon-nagyon fontos, nem vagy egyedül. You're seeing across the globe the companies that are flourishing, teams coming together, whether it's business, whether it's ministry, whatever. It collectively takes a team that sees it. Világszerte láthattok hálózatokat, rendszereket, akik csapatban dolgoznak, és csapatként tudnak sokkal erősebbek lenni, akár vállalatok, akár vallási közösségek. And they identify what they're going to do, the working habits to help them be successful.
És meg kell határozni azokat a munka alapelveket, hogy hogyan fogtok dolgozni a siker érdekében. So the areas that you want to find yourself in when building a network marketing business. Tehát meg kell találnod azt a területet, azt a módszert, hogy hogyan építed a hálózatot. Are 3 areas. 3 terület van, amit meg kell határozni. You want to, you don't have to do that. I'm just going to talk over it. So, yeah. But then it's not trying to. Alright. Okay, so you want to be as a recruit, everybody you talk to. Tehát elsősorban toborozni kell, mindenkivel beszélj, akivel találkozol. You want to be a recruit, Toborozni szeretnél, a retail, kisker értékesítéssel szeretnél or a foglalkozni, referral. vagy egy tanácsadó szeretnél lenni. If everybody you talk to, they're one of the 3 R's, we call them 3 R's, but Mindenki, akivel beszélsz, valamelyik szeretne lenni ezek közül. you will build a successful business. Hogyha ezt így meghatározod, akkor sikeres leszel. Because even if somebody doesn't want to do your business or doesn't want to try your product, Mert akivel beszélsz, vagy ki akarja próbálni a terméket, vagy üzletet szeretne építeni. most of your friends and family will give you a referral. A legtöbb családtagod, barátod ajánlást fog neked adni. You know of anybody that does a direct sales or is good in marketing or is a good people person? Lehet, hogy ismer olyat, aki jó termékérték. Ismersz valakit? Kérdezd meg tőle, hogy ismersz valakit, aki szeretne extra pénzt keresni? Help jog people's minds. Kezd el forgatni az ő agyukat, hogy gondolkodjanak, hogy ki tudnak ajánlani. Now here's an example. Okay, I'm going to use you guys here, okay? They came up to me after the meeting. Ők odajöttek hozzám a találkozó után. They were just in a ministry event. Ők egy vallási rendezvényen voltak With nemrég, some very good friends of mine from England. és találkoztak egy nagyon jó barátommal. And Greg used to work for me. És Greg hívta el őket ide. And I know his wife now for over 20 years. És a feleséggel több mint 20 éve ismerem. And so Greg talks about business and ministry wherever he goes. És Greg bárhova megy, mindenhol beszél az üzletről és a vallási. We've actually been to England. We taught biblical entrepreneurship there. Bibliai tudást oktatunk. And a lot of people in ministry look for ways to be able to give back or to go themselves. Hogy hogyan oktassunk másokat, és hogyan adjunk vissza. Or to support their ministry. Vagy hogy I tell them, I have a friend that's going to be here next week. és mondta nekik, hogy jövő héten itt lesz egy barátom. It's just connecting people and friends all around the world És az egész arról szól, hogy világszerte összekötünk embereket egymással. with ideas. És ötleteket. The gentleman that was at the back of the room Az az úriember, aki itt volt a terem hátuljában, and his daughter és az ő lánya, is actually a coach for me. I hire him to be my coach. az egyik coachom, én alkalmazom őt, hogy We've been friends for over 20 years. barátok vagyunk már több mint 20 éve, And he calls me little sister. és kis testvérnek hív, lány He testvér. lives in California and I didn't do my lessons last month. És Kaliforniában találkoztunk, hogy órákat tartson. So he came to Hungary to tell me I was bad. He came to Hungary to tell me I was bad. Ja, és eljött, We found out we were both going to be here at the same time. Small world. és nagyon kicsi a világ, nem tudtuk, hogy mindketten pont ugyanebben az időben itt leszünk Budapesten. He's a big international leader and speaks into high-level people from business to ministry to politics. Ő egy nagyon nagy kaliberű vezető világszerte, és komoly embereknek, sok embernek tart előadásokat üzletről, vállalkozásról. He was the first president of Campus Crusades for Christ. Yeah.
with Bill Bright. És bibliai vállalkozási alapokról. And help head up Promise Keepers in America, very big men's movement. És egy nagy mozgalmat is vezet Amerikában. You know, so it's just connecting ideas and people. People say, where do you get people? És az egész arról szól, hogy ötleteket, mozgalmakat kapcsoljunk össze emberek által egymással. You start with your own network. Kezd ezt az egészet a te saját hálózatoddal. He may not do my business, but he will refer people to me. Ő nem építi az én üzletemet, nem foglalkozik ezzel az üzlettel, de ajánl nekem embereket. But you just have to get out there and get exposed. De ez az kell, hogy kilépj és megmutasd, hogy mivel foglalkozik. How many people have you talked to since yesterday that have an interest in Jeunesse or that said they wanted information? Érdekeltek óta, aki vagy nem érdekelt a Jeunesse és információkat akar átadni. 30 or 40 just outside the hotel. Wow. Talán 30 vagy 40 emberrel itt a hotelen kívül. He gave out 30 business cards and some samples to people that after just talking to them, just meandering around, they want to know what he did. Itt tegnap óta, amióta itt vannak, 30-40 névjegykártyát osztott ki, és termékmintákat, és tudni akarták az emberek, hogy mivel foglalkozik. I got asked on 3 dates too. És 3 randit is kértek tőle. That's not allowed. No. Nem. Ez csak vicc, persze. Anyway. So it's just exposure. So remember, one of the 3 areas, referral, recruit, retail, if you are in the 3 R's with everybody you talk to, you can't help but have seeds out there and build a business. Ezért mindenkivel, akivel találkozol, vagy ajánlást kérsz, vagy vásárolni fog, vagy üzlettárs lesz, akkor épül az üzleted. Okay, now, it's the basics, the same thing for everyone. Az alapok mindenki számára ugyanazok. You get started, you become first a product of a product. Elindulsz, először te magad leszel, kipróbálod a termékeket, tapasztalatokat szerzel. Step 1, purchase your starter kit. Az első lépés, vedd meg az induló készletedet, induló csomagodat. Step 2, purchase your package. A második lépés, hogy a termékeket is kiválaszt. Do what's comfortable for you. Tedd azt, ami számodra kényelmes. I tell people, a gentleman told me years ago, first company we made several millions in our first one. He said to tell people you need to get started between serious and nervous. Az első vállalkozásban, amit építettem, azt mondta, akivel dolgoztam, hogy el kell döntened, hogy ideges leszel, vagy... Serious enough about your business, you're not going to just quit if you get tired of it, or if the feeling's gone, or if you get a no. You have enough invested in yourself, you have enough that you put into your business that you want to continue. De komolyan kell gondolnod az üzletet ahhoz, hogy amikor elindulsz, és egy idő után elmúlik a lelkesedésed és a motivációd, akkor is folytasd, és benne maradj az üzletben. So remember, people do what you do. Az emberek azt teszik, amit te teszel. If you come in the lowest package, it's going to be very hard to encourage somebody to come in a higher package. Ha a legkisebb csomaggal indulsz, akkor nagyon nehéz lesz arra ösztönözni őket, hogy ők a legnagyobban induljanak. Each package has volume attached to it. The more the volume on the package, the more you will cycle. Minden egyes csomagnak van egy pontértéke, minél nagyobb a pontérték, és minél több a pontérték, annál több ciklusbónuszt fogsz So you megkeresni. need to raise your level of thinking. Emeld meg a gondolkodásodat. If we have single moms in developing countries that could do $1,200, if we have people in Africa earning $6,000 bonuses, if them, why not you? Hogyha vannak olyan emberek Afrikában, fejlődő országokban, olyan egyedülálló anyukák, akik $1,200 vagy akár $6,000 meg tudnak keresni, akkor te miért ne tudnád ezt megtenni? Now I max out at 12:01, so 1 minute after 12, I make $26,250. Én a csoportbónusz teljesen kihasználom, a maximumot keresem $26,250. Most of you are out of my match level. A legtöbben már kívül estek az én matching, tehát a vezetői bónusz. There's a few in. So I will cycle every week whether you do this business or not.
Tehát a számomra a ciklusok akkor is jönnek, hogyha te benne vagy ebben az üzletben, vagy ha nem. But you're going to help somebody else who's going to help somebody else who's going to help somebody else. De te tudsz segíteni valakinek, aki szintén segít valakinek, és ő is tud segíteni. So like I said, I don't have to do this anymore. I'll make millions a year without doing the business. Mondhatnám azt, hogy már nem foglalkozom az üzlettel, mert már így is milliókat But I'm keresek. trying to help other people now De azon to vagyok, build their business. hogy másoknak is segítsek felépíteni a saját üzletüket. Okay, so people do what you do. So you get your kit, you get your product. Az emberek azt teszik, amit te teszel, tehát miután megvan az indulókészleted és a termékcsomagod, The next step is you become an executive. a következő lépés az az, hogy legyél executive. What does it take to become an executive? Mi kell ahhoz, hogy vezető legyél? Anybody? Valaki? 2 people. Very good. One left, one right. Go find your team. 2 ember, egy jobbra, egy balra, és megalapítottad a saját csoportodat. But do this. Put family and friends together that know each other in the same way. Don't separate them. Fontos, hogy családokat, barátokat, akik ismerik egymást, egy oldalra tegyél, ne válaszd őket külön. It creates an excitement and an energy Ez egy when you put people together. lelkesedést és energiát kreál, ami motiválja őket. Let me give you an example. I had one of my front line or downline. Mondok egy példát, van az alsó vonalon egy ember, I've been working with him 2 years. 2 éve dolgozom vele, They'd never networked before. They never made any money networking. They tried. soha nem keresett igazán pénzt hálózatépítésből, csak They were próbálkozott. so coachable. They said, what do we need to do? And they would do it. Rendkívül tanítható volt, megkérdezte, hogy mit kell tenni, meghallgatta és megtette. The most they had got to was a before we started working together, and then they started going up to 5, 6, 7,000 a month. Elkezdtünk dolgozni együtt, és felment 5-6-7 ezer dollárra havonta. Last month, they made Ruby after we started working together. Miután elkezdtünk együtt dolgozni, elérte a Rubin szintet. They weren't even Sapphire when I started working with them. Zafír szinten voltak, amikor elkezdtem velük dolgozni. Started working with them, they started doing what we said to do, what we trained people to do. Elkezdtük, és azt tették, amit tanítottunk. Then they went Sapphire, then Sapphire Elite. Zafírok lettek, majd Zafír Elite vezetők. Let's see, last month, which December they made, or no, I'm sorry, like November, September, October they made Ruby. Szeptember-októberben Rubinok lettek. Last month they made Emerald. Múlt hónapban smaragdok. You know what I did? They were so close. So now their checks are 7,000. They hit 7,000 per week. Mostanra a bónuszuk elérte a 7000 dollárt hetente. They're going to probably hit 25,000-30,000 a month now. Tehát 25-30 ezer dollárt Some of you have met keresnek them. havonta. Tony and XM. You met them? Some of them? No, they were in Slovakia. Okay. So now, last month, they were shooting for Emerald. They didn't think they could make it. I said, oh, we're just so far behind, we're so far behind. I said, have you told your team how close you are? Múlt hónapban megcélozták a smaragd szintet, de nem hitték igazán, hogy meg tudják csinálni, és végül is nagyon közel voltak mégiscsak. They said, oh, no, we can't do that. We don't want to put any pressure on anybody. És mondtam nekik, hogy meg tudják csinálni, de mondták, hogy nem, ők nem akarnak ezzel senkire nyomást gyakorolni. So I thought, maybe you can't, but I can. Mondtam nekik, hogy hát lehet, hogy ti nem, de én fogok a csapatra. They were actually staying at my house in Florida for a week. Voltak nálam Floridában egy hétig, And all of a sudden his phone blows up. és folyamatosan telefonáltak. And my nickname's Mama T. A betenevem T, Mama Teresa, Mama T. He says, Mama T, how have you done this all your life? My phone is blowing up.
hogy csináltad ezt, kérdezték tőle, hogy csináltam ezt, felrobban a telefonom. He called me one day and he says, I haven't changed my clothes for 3 days. Mondta, hogy már nem öltöztem át 3 napja. He said, I've been on the phone all around the world. How have you done this? Hogy csináltad ezt? Már 3 napja csak folyamatosan telefonálok szerte a világon. And I laughed. Nevettem, And I said, welcome to my world. és mondta, hogy üdv az én világomban. But I called his team, I texted his team, and I said, Charlie and Sam are so close to Emerald. Can you help them out? És mindenkinek a csoportjukban világszerte küldtem SMS-t, mert mindenkit felhívtam, hogy srácok, már nagyon közel vannak a smaragdhoz, meg tudjátok csinálni, tudjátok egy kicsit nyomni a dolgokat. For them. For them. És az egész csoport elkezdett Let's get Tony next day into Emerald. Elkezdett dolgozni értük, és az motiválta őket, hogy a szponzoruk smaragd legyen. And in that, them going for them, their team going for them, És azért, hogy a csoportjuk dolgozott értük, the people beneath them broke out to rubies and sapphire elites and what's the next level? ezáltal, hogy a szponzoruk szintjéért dolgoztak, ők maguk is megcsinálták a rubin és a zafir elit szinteket. Because they were caring about somebody else. És azért, mert én valaki mással foglalkozom, másért dolgozom. So now that team has called me and they said, Mama T, are you triple diamond? És hívtak engem, hogy ma ti, most akkor te tripla gyémánt vagy? I have 3 diamonds. 3 gyémántom van. And it takes 4 to be triple. I don't know why. És 4 kell a tripla gyémánthoz. And so they said, we're going to make you triple diamond. És mondták, hogy meg fogjuk csinálni neked a tripla gyémántot. So there's a guy under there that says, I'm going emerald no matter, I'm going diamond this month no matter what. És miután smaragdok lettek, azt mondták, hogy megcsinálják a So they gyémántot. are working like crazy because they want me to be triple diamond. Úgyhogy most úgy dolgoznak, mint az őrültek azért, hogy én tripla And you know, gyémánt legyek. and so that's what happens when you become happy for each other and you care for each other and you work with each other, team, and you divide and work. Like I'm coming here helping others who are helping others who are helping others. És ez így van, hogy amikor te másokért dolgozol, akkor ők is elkezdenek érted dolgozni, és másokat segítenek, és ők is másokat segítenek. It will help Tibor. It will help Paula. It will help you. És segíti Tibort, Pólát, és saját magatokat titeket. And that's what it's about. És az egész erről szól. It's really discipleship, 2 by 2. There was a master plan put together a couple thousand years ago, and it works. Benne van a Bibliában is, összerakták már 2000 évvel ezelőtt. So, get your team, become an executive, then you teach the same thing. Go get 2, go get 2. Indítsd el a csapatodat, legyél executive, és tanítsd meg nekik ugyanezt. Go get 2, go get 2. That's very simple. Találj 2-t, aki szintén talál 2-t. Go get 2, who get 2. That's it. It's not any more complicated than that. That's it. Ennyi az egész, hogy találj 2 embert, aki szintén hoz 2 embert. Ennyi az egész, és ennél nem kell tovább bonyolítani. Most of you know more than 2 people. A legtöbben mindannyian ismertek. Now we do 3-way calls. 3-way calls are the most important tool in the industry. Csináljatok 3 irányú hívásokat. Ezek a 3 irányú hívások a legfontosabb eszköz az üzletünkben. Don't put anybody on the phone with your sponsor and say, tell them about Jeunesse. Senkit ne hívják fel úgy, hogy és hívd a szponzorodat, hogy mesélj neki a Jeunesse-ről. Somebody here in your country needs to put a 3-minute sizzle message. Vannak, akinek csak egy 3 perces kis üzenetre van szükség. Either on a computer that people can click onto. Maybe we could get Tibor. I don't know if Tibor's already done it, or somebody here that you could go send a link and they could hear a 3-minute overview. Lehet, hogy már van is, vagy fogunk ilyet csinálni, egy 3 perces kis összefoglalás, amit ki tudunk egy linkkel, egy videót küldeni, 3 percben összefoglalja a lényeget. So you have them listen to a conference call, a webinar. Vannak konferenciahívások, webináriumok, amik meg tudnak hallgatni. Then you put them on the phone with your upline. És miután ez megtörtént, utána beszél telefonon a belső vonaladdal. It is just for third-party validation.
Ez csak arra kell, hogy a harmadik személy hitelesítse és megerősítse azt az információt. To help you close the people, to get them, it helps, it's for your upline to help you answer questions you may not know yet because you're new. És azt mozgod azért van, hogy válaszoljon. Egyrészt, hogy téged segítsen közelebb kerülni a munkatárshoz, hogy segítsd a munkatársadat, és az elején, hogy megválaszolja azokat a kérdéseket, amit te még nem tudsz. Do you have bridge lines here that you can get a lot of people on? Yeah, like a number that you call and people call in and you can get hundreds of people on it. No, not in Hungary. You don't have that technology? Well, we can join Google Hangouts? Google Hangouts, yes. You can do Google Hangouts? Maybe what we need to do, have you done Google Hangouts? Not yet, but we know the tool, so. Yeah, what we need to do is maybe start a Google Hangout or the webinar, get your upline, or maybe if we bring somebody like Kyle on, the country manager, or we get Randy or Wendy on a Google Hangout. You think people would want to hear from them? We did a Google Hangout for you? Tehát, hogy elindíthatjuk ezeket a Google Hangouts-os beszélgetéseket, felső vonalba tud jönni, vagy akár Wendy és Randy egy ilyen nagyobb csoportnak tud beszélni. If I got Randy and Wendy on a Google Hangout, would you send people to it? Hogyha elintézem, hogy Randy és Wendy beszéljen, akkor Would you want to talk to the lady that's been nominated Businesswoman of the Year of all American companies and hear what she has to say? Szeretnétek beszélni azzal a hölgyel, akit az év üzletasszonya díjra jelöltek, és kétszer volt a legbefolyásosabb hölgy a marketingben? The guy that did the Launchpad program for NASA? Azzal az emberrel, aki a kilövő programot tervezte a NASA-nak? Would you put people on and say you need to hear about this company and what they're doing? Hívnátok embert egy ilyen beszélgetésre online? Okay, we'll get that then. Don't disappoint me. We can read the numbers. So between you and Slovakia and whoever else you have around the world, I'll arrange for a Google Hangout for Europe. Tudunk egy ilyen Google Hangout hívást létrehozni az európai csoport számára. But note that, so we can do that, and I'll let you know. Okay. So basically, now what you're going to do is show your team the system, whatever your system is here. You have webinars, you have meetings, okay? You have, we'll get the Google Hangouts going for you. Plug in, look on the map, what's going on in Germany, what's going on in the UK. We just had a big meeting in the UK. Did any of you get that on an email? No. Do anybody here know anybody in the UK? I translate. Okay. So, mondd el a hálózatodnak a rendszert, csatlakoztasd be őket abba az áramlatba, abba a rendszerbe, ami zajlik Magyarországon, webinárium. Thank you. Yes, I did. Oh my gosh. These are 2-hour shoes. 2 hours. I look at the heel now. Josh shot me this. Yeah, look at the heel. Those are 1-hour shoes. No hour shoes. Yeah. So anyway, what we're going to do then is, look, Jeunesse is going to go with or without you. It already is. Since I was here last November, I think my income has doubled just since I was here last November. A legutóbbi alkalom óta megduplázódott a... And I was already making millions of dollars, but now it's doubled. And by this year, I think it will double again. Már így is milliók voltak ezek évente, de most megduplázódott, és ebben az évben újra duplázódni fog. So it doesn't matter where you are, just get started, because where you start is the beginning for you. És most itt vagyunk az elején, ez az indulás mindannyiunk számára, mindannyiunktok számára. So what you want to do then is have somebody on your team you're accountable to and with.
Tehát ami most a célod legyen, hogy meglegyen a saját csapatod, akire tudsz számítani, akivel tudsz dolgozni. Hey Josh, maybe we could get a copy of this to them. We can. You guys have this in your JK? No, we have JK in your JK? No, JK. JK, no. Okay, well, this is a good way. This is you. And then you have one left, one right. That's how you charge your groups. Just write it A out. csoportod vagy te, és a munkatársaid, ahogy csatlakoznak. Yeah. Tibor's watching now? Yeah. Oh, hi, Tibor. I didn't know. Why aren't you saying hello? She's on YouTube. He can see it on YouTube. He can see it on Oh, they're YouTube. broadcasting it. Yeah. On YouTube? On YouTube. Great. I just took my shoes off. Oh, wait a minute. Let me fix that real quick. Is that better? Your shoes are not this My shoes don't show good. What's the YouTube? Okay, we're gonna send that to you, Tibor. Anyway, so I think he's coming to the States. I think he's coming into the States. So you want to, people do what you do. Remember, if you come in at the lowest level, then people are gonna duplicate that. And so you have to change your thinking. Your mindset needs to be, if those single moms can do ambassador packages at $1,200 USD, they collectively get together with their family. They say, all I need to do, Tehát abban kell megemelned a gondolkodásodat, hogy az emberek azt teszik, amit te teszel, és hogyha legalulról indulsz, akkor ez fog másolódni. Hogyha az egyedülálló anyukák Afrikában a nagy csomagokban tudtak gondolkodni, is find 6 other people who want to look good, feel good, and make more money. és tudtak találni 6 embert, aki jobban akarja érezni magát. I didn't know I was on that. I'm funny about that, Tibor. Anyway, okay, so get together. Now, if there's different lines here, it doesn't matter. You work as a team. Collectively, you talk with Agnes and you say, we want to participate, we want to help out. If you're having webinars, okay? Az a lényeg, hogy dolgozzunk csapatként, kommunikáljatok, mondjátok, hogy mire van szükségetek, vannak a webináriumok, a prezentációk. You guys are leaders here. You wouldn't be here. You wouldn't be here if you weren't interested in building a business and doing well in business, right? Nem lennétek itt, hogyha nem érdekelne titeket az üzlet, és nem akarnátok ebből pénzt keresni. So you need to step up and say, Tibor, we want to help out with the webinars. Tibor, Agnes, we want to help out with the meetings. Tibor, we want to help out with the conference calls. Álljatok föl, menjetek oda, és mondjátok, hogy Tibor, szeretnénk webináriumokat, mindenféle segítséget, hívásokat, konferencia hívásokat. Can you do that? Or some of you, can you help out? Some of you are leaders. Can you do that? Can you? Yes. Because see, what we do with ours, I started the conference calls in the States and I kind of headed those up for a good 3.5 years. Ezeket a hívásokat már 3,5 éve csináljuk az Egyesült Államokban. And now since the teams are so big, corporate does it and we rotate it. Hogy most már a vállalat, már akkor a csoport, hogy a vállalat csinálja ezt, és váltogatjuk, forgatjuk a csoportokat. And so once every couple months, I just need to be on a corporate conference call. Néhány havonta nekem is kell részt vennem egy ilyen vállalati híváson. Okay, now we do, our team coordinates the webinars. Those are on every Tuesday night at 9:30. Van a saját csoportunknak is minden kedden egy hívás. We have enough people on the team to do the webinars now. Van már elég ember, aki tudja ezeket a webináriumokat megtartani. That I only need to do, each person only needs to do one like once every 3 months. És már annyian vagyunk, hogy mindenkire csak 3 havonta egyszer kerül sor. But it starts with you guys collectively saying, we want to help out, we want to be a part of it. Usually we tell people sapphires and above help out with the webinars and the conference calls. De ez az egész, ez veletek indul, nektek kell összefogni, és megtartani ezeket. Nálunk ez úgy működik, hogy zafír és afölötti szintek vehetnek részt. Because you know what you're doing there. You have built a basic structure and then you can teach
and train other people how to do that. Ők tudják azt, hogy mit kell csinálni, felépítették azt a hálózatot, ami az alapot jelenti. I'm going to mention one other thing here because I know it's 9 o'clock and we told you we'd get you guys out of here at 9 and it's a work night for some of you. People have asked, I heard people saying, how do I find people? Tehát még egy dolgot szeretnék elmondani, aztán be is fejezzük, hiszen 9 órát ígértünk. Sokan kérdezik azt, hogy hogyan találnak új embereket. If you had a gold mine, you really had a gold mine, and you knew where that gold mine was. Hogyha van egy aranybányád, és láttuk, hogy itt most egy aranybányánk van. And it had all the gold in the world that you could possibly mine, enough for you and everybody else that you knew. És ott van benne a világ összes aranya, és azt kibányászhatod te és mindenki, akit ismersz. And you could mine as much of that gold in a day as you wanted to. És annyi aranyat tudnál bányászni, amennyit csak szeretnél. You could take out of that gold mine as much as you were willing to work. És annyi aranyat tudnál kivenni belőle, amennyit hajlandó vagy dolgozni. Who would you tell about that gold mine? Kinek beszélnél erről az aranybányáról? Would you go? Everybody! She's going to take it all for herself. Hey, there's more if you get others mining with you. You get others mining with you and you just get a little percent for telling them about it. Right? Hogy minél többeknek mondod el, egy pici részt kapsz abból, amit ők bányásznak ki. Are you going to go tell strangers on the street and not tell your family and friends? Csak a barátaidnak és az ismerőseidnek mondanád el? You're going to say, I think I found a gold mine. Don't tell anybody. Nem mondom el senkinek, találtam egy aranybányát. No, you're saying, I found gold! Nem, hanem így kiabálnád bele a világba mindenkinek, hogy aranyat találtam. You know, opportunity is not missed. A lehetőség itt van. Somebody takes advantage of something you let go by. Néhányan kiveszik ebből a maguknak való előnyüket. So it's there for you, it's there for every one of us. Ez a lehetőség itt van számodra és mindenki számára is. Now there are ways that you can get creative. Most az a dolgunk, hogy kreatívak legyünk. We talk about the 3-foot rule. If you're 3 feet in front of me, you're going to hear about my business. 3-foot rule. If anybody's 3 feet in front of you, anywhere, you're going to talk to them about your business. Amikor valaki 1 méteren belül kerül hozzád, akkor azzal beszélj az üzletről. Ismerkedj meg. No, you can carry those little vials around. And you can go up to somebody and say, have you ever used this for your bags? Nem úgy történjen, hogy oda mész, és akkor mondod neki a krémmel, hogy This would be great. This would be great for your bags. Van itt egy nagyszerű termék a karikáidra. Think about it. Oh, I don't have bags. Think about it. If somebody came up to you and said that, you'd say, oh, they must be noticeable. People must notice them. Hogy ezt észrevették. Yeah. But remember, this product is not going to be here till second quarter. Ez a termék nem lesz itt a második negyedévig. But what if you could use it as a hook to say, it's coming, it's coming, it's coming? De tudod használni horogként, mondani, hogy jön, jön, jön. Because when you send the letter and the 3 videos out that we send, this is what my team says. Hogyha kiküldöd ezt a levelet a 3 rövid videóval, amiről beszéltünk, és ezt alkalmazza az én csoportom. Again, the vial, the IA is the hook, but then the people say, how many of you know people that are continuously wanting to go on a diet or lose weight? És tehát az új termék lesz a horog, de aztán meg tudod kérdezni, hogy hány embert ismersz, aki szeretne fogyni. They see product, they can let them lose weight. How many of them want to feel better? How many of them want to look better? Hány olyan embert ismersz, aki szeretne jobban kinézni, jobban érezni magát? So you can market the other products until, like I said, we pre-sold. We pre-marketed for 2 months before it was released in the States. Addig is vannak olyan termékek, amit tudnak használni, mint hogy mi is 2 hónapig előtte már reklámoztuk a terméket. Okay, I did give a young lady an example to do. How many of you are on Skype? Hányan vagytok Skype-on? Okay, do you know how many millions of users are on Skype when you're on?
Skype can tell you how many people across the world are on Skype right now when you're on. Meg tudod nézni azt Skype-on, hogy abban a pillanatban, amikor te is Skype-olsz, világszerte hány millió ember van még Skype-on. First of all, get exposure. We have executive boards. We have like Chamber of Commerce in the States, like city meetings that expose businesses. Like I said, the trade shows right now are booming and giving us many customers. Mostanában ezek a vásárok nagyon-nagyon robbannak az Egyesült Államokban, és rengeteg vásárlót hoznak. We have ladies that are going into estheticians for the skin and beauty shops. Mennek a munkatársaink mennek kozmetikusokhoz, és ilyen szépség. Dermatologist, and going in and just giving them a sample or showing them the video. Megmutatják nekik a videót. Show the video. So I told this lady she was very quiet, didn't have a big sphere of influence, very withdrawn. Ez a hölgy nagyon csendes volt, nem volt túl nagy befolyása, visszahúzódó volt. I said, go on Skype and look at all the viewers that are on. Pick a country that we're going to have a meeting in, or you know somebody's going to. És ez a hölgy azt csinálta, hogy felment Skype-ra, kiválasztott egy országot, megnézte, hogy hol lesz következő rendezvény, és onnan keresett. You can actually then you look for gender. I look for gender, age, and language. Tudsz keresni nemre, korra, nyelvre. Okay? And she did that. Women, you have to be a little more careful when you're approaching the men. I will tell you that. Hogy óvatosabbnak kell lenni nekünk hölgyek, amikor you'll get every kind of response out there. Amikor férfiakat szólítunk, mert mindenféle. Yeah. So what I told her to do, go and pick out the gender. Go pick some women your age then. Go pick somebody that speaks English, or go look at a business person. She found somebody in another country. Keres nem szerint a hölgyekre, választ ki a saját korosztályodban illőket, akár egy adott országban, ahol szeretnél. Never networked before. Soha nem épített korábban hálózatot. Got a huge business group out of another country. Egy másik országban hatalmas hálózatot épített. The leaders of that business group came to Orlando to check out the business. Ennek a csoportnak a vezetői Orlandóba jöttek nemrég, hogy megnézzék az üzletet és a céget. They got together as a corporate team and said, how can we expand this across the globe? És felállítottak egy csoportot arra, hogy hogyan tudjuk ezt világszerte. And now her upline has already been to that country to have a big group of people come together. They were just in Orlando last week, and they went to their country the following week. Most voltak Orlandóban, és utána a hölgy megy abba az országba, hogy you don't think that little girl, that young lady's excited? She got a big networking group. Unbelievable what happened for her. So can you get creative? And what she said, I told her, we're an international company, and we're looking to open in your country. We're looking to pre-launch in your country. I need somebody to be eyes and ears for me. Mielőtt megnyit egy ország, akkor ott is érdemes nézelődni, hogy ki az, aki would you be willing to do that? Hogy aki hajlandó ezt csinálni. That's it. This girl that's, I mean, now, boom, big group. But she got out of her comfort zone. Okay, she got out of her little small sphere of influence because she was very withdrawn. There's people out there looking for you. Are you there? You know, you have an answer for people. Kijött ebből a saját kis világából, és most egy hatalmas üzletet vezet. So networking, I said about 8 years ago, it'll be a safety net in the world. It is a safety net in the world today. Ahogy mondtam, a hálózatépítés egy biztonsági háló a világ számára ma. So whether it's you want a couple $100 extra a week, or you're called to do great things or big things. És függetlenül attól, hogy mennyi pénzt szeretnél keresni, néhány $100, vagy több $1000 egy héten. It's there for you now. I'm going to be in Slovakia when? Anybody know anybody in Slovakia? Most a hétvégén Szlovákiában leszek, ismertek valakit? Anybody in here from Slovakia? Okay, we're going to be there when? Tomorrow, but what? 10 o'clock Sunday morning. Doubletree Hotel, Slovakia.
Yeah. Doubletree, 10 o'clock, Slovakia. Opportunity meeting. Now, Tibor, you live in Switzerland, right? Sweden, sorry. I apologize. How many of you know people in Sweden? People. Just Tibor? Do you know anybody outside of Tibor? Yes, you do? Okay. You get on the horn with Tibor and you say, I have people there, where's your meetings and when? Or when's your conference call? That's what it's all about, guys. That's it. I mean, I cannot begin to tell you how this is networked across the world for people. Ennyi az egész, hogy kapcsolatba kell lépni, össze kell hozni embereket, ahol vannak az ismeretségi köreid, és ennyi az egész. If you say yes to Jeunesse, wonderful things will happen, if you believe. Hogyha igen mondasz a Jeunesse-re és elhiszed, akkor fantasztikus dolgok. Think outside of your little area. Gondolkozz kifele a kis komfortzónádon kívül. One last little tidbit here, and I promise I'll let you go. This is it. Egy utolsó kis dolog. How many of you invited people here tonight? Let me see your hands. Hányan hívtatok meg ma este ide embereket? Let me see your hands. You invited people. How many of you didn't have anybody show up? Hányan vannak, akiknek egy sem jelent meg közül? Okay, a few of you. How many of you invited more than one or two? Let me see your hands. Hányan hívtak több mint egy vagy két embert? Okay. How many of you invited more than 5? Hívott több mint 5-öt? How many of you invited more than 10? Több mint 10-et? Okay. Let me tell you, instead of inviting them, pick them up and bring them. Legközelebb, ahelyett, hogy csak elhívnád, menjen értük és hozd ide őket. And if you have 1 or 2 out of the 10 that showed up, that's who you work with. És hogyha itt van a 10-ből 1-2, akkor azokkal dolgozz, azokra koncentrálj. We would do a lot of one-on-ones, like meet next door for a cup of coffee, invite somebody by. Hívd meg őket, csinálj sok-sok 1-1, ülj le velük egy kávéra, hívd meg egy... If you have somebody who's really sharp at explaining the opportunity, I'd say I'll be at this restaurant between 11 and 2. You can block out every half-hour appointments. Sometimes I double up. És hogyha vannak, mondhatod azt a munkatársaidnak, hogy ebben meg ebben az étteremben leszek, ebben az intervallumban, és akkor fél óránként be lehet osztani az embereket. People love to do lunch or a cup of coffee or a piece of pie. Az emberek nagyon szeretnek egyet ebédelni, kávézni, enni egy sütit. If you talk to a lot of leaders, every one of them will tell you they did a lot of one-on-ones like that. Ha beszélsz a nagy vezetőkkel, mindannyian azt fogják mondani, hogy nagyon sok 1-1. See, it's a numbers game. Az a helyzet, hogy ez it's just sheer numbers. It's the law of averages. We call it LOA. Ez az átlagok törvénye. You're not responsible for the outcome. Nem vagy felelős az eredményért. But you are responsible for the effort. De felelős vagy az erőfeszítésért, amit beleteszel. It's a law of the universe. It works whether you believe it works or not. But you put the numbers out there and you see the people. See the people tell the story. See the people tell the story. We are paid storytellers. That's all we are. We get paid every story I tell. And I get no's, but you get paid for your no's. You might get no, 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 yes. No, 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 yes. What about that young lady I just told you about? Very timid, very shy. Ez az egész, akár hiszed, akár nem, az univerzum így működik, hogy beleteszed az energiát, és látni fogod az eredményt. És itt ebben az üzletben, hogyha minél több nemet kapsz, abból fog kijönni az eredmény. Beszélsz, elmondod az információt, mert hogy itt mi fizetett történetmesélők vagyunk, elmondod a történetet, kapod a nemeket, és aztán jön egy igen. You don't think she's excited now? After all those no's, she got that one big yes. Mit gondolod, a hölgy, akiről beszéltem az előbb, rengeteg nemet kapott, és kapott egy nagy igent, és szerintetek izgatott ettől? Motivált lett? So next time somebody comes to your country, legközelebb, amikor valaki jön az országba, pick them up. They don't have a choice. Nincs választása. Invite them for a cup of coffee, a piece of pie, to dinner, and say, I want to take you somewhere. Hívd el egy sütire, vagy kávéra, vagy vacsorára, mondta, hogy elviszlek valahova.
You would be better to get 1 or 2 good ones to do that with you. És találj egy vagy két jó embert, aki... Then to invite 10 and nobody shows. Inkább találj egy-két jót, mint aki eljön veled, mint meghívni 10, aki közül egy sem lesz. How many of you wish you had more people here tonight? Ki az, aki szeretné, hogy több ember legyen itt velem ma este? Okay, next time, how many of you will have more people? Legközelebb hányatokkal lesz itt több ember? Okay. All right, you guys are awesome. I hope this gives you a little bit to build your business. You have an awesome upline, Tibor. Tell him, I'm here to help. We want to grow this market. You're the foundation. You're it. You have the opportunity right now more than anybody else in this country because you're one of the first to know about Jeunesse Global. So thanks for coming. You guys are awesome. Fantasztikusak vagytok, egy nagyszerű felső vonalatok van, ti vagytok az alapjai ennek a hálózatnak, a Jeunesse Globalnak itt Magyarországon, Európában, és köszönöm, hogy... Because you are a diamond. Yes. Yes. How can we know, where can we find information about the next countries? Okay, well, first of all, there's plenty in the countries that are open. Okay, concentrate with what's in your hands. Work with what's in your hands. There's over 100 countries that we're shipping to. But you can follow. You want to look at the events. So in your emails in your back office, you should get events. What somebody needs to do here, I don't know if Tibor does or if you can, find out what's going on in Germany. Find out when there's that meeting in the UK. Find out when there's something in, of course we know Singapore. Find out, how many of you know people in the US? Anybody? US? Big event coming in Las Vegas. I'm telling you, it's going to be huge. Követnünk kell azokat, és erről kapunk mindig hírleveleket a háttérirodában, meg e-mailben, hogy Európában hol vannak a következő rendezvények, és ahhoz igazodni. Vagy például Amerikában, ha van ismerősöd Amerikában, most jön a nagy Las Vegas-i éves konferencia. Yeah, you guys should see it on your website. So it comes across Las Vegas, it's the lead convention. But there's universities. Somebody just came out of the university in somebody just came out of the university in Germany. Yeah. Universities are great. I think we're gonna have another one coming up soon in Milan or Venice. Munich. Yeah. Okay, and there'll probably be one. So start looking around the world for the events, but get the people to your website. Send them out that, the letter. Get on the executive connect call. I asked Agnes and or Tibor, take the executive call and put subtitles under it. That is a very powerful once a month message from Scott Lewis on the State of the Union. Fogjuk a Scott Lewisnak a havi konferencia hívását, minden hónapban van Scott-tól egy ilyen call hívás, és ezt feliratozni fogjuk, hogy magyarul is elérhető legyen, illetve aki angolul beszél, az érdemes megnézni. Háttérirodában elérhető. Any other questions? This is your... Van-e még kérdésetek? Could you please repeat the 3 See, a lot more of you do English than I. The 3 videos that you say, the 3 basic videos that you like to send? I send out a letter and I call it short, sweet, and to the point. That's it, because people don't want this long stuff anymore. And so mine gives the bullets. Maybe we can, you can bring it up. Or send it to Tibor or Agnes and they can get it to you guys. Okay, we'll send it to you. And all I do is say short, sweet, to the point, and I put 3 videos. I do the Instantly Ageless, and I do the Zen Body, and then I do, the third one is Finity. Yeah, some people might want to send The Secret of Jeunesse, but that needs updated. Those are very short videos. And, the attention span, most of the time, like I said, people see that Instantly Ageless and they say, how can I get it? Then they do their due diligence on the company and they see the strength of it. Arról az e-mailről van szó megint, amit
volt szó, hogy azt a rövidet küldi ki, 3 pici rövid videóval, mert az embereknek nem kell túl sok információ az elején. Instant this video, Finity video és az Zen, és ennyi ezt küldik ki. Okay, any other questions? Anybody needs to go, you can go. I'll be here if you have any questions for a few more minutes. Will the secret of Jeunesse will be updated? They will update it, yeah. They will, I don't know when. Okay. Any other questions? Okay. Okay, if anybody sends somebody to Slovakia, I want you to have them come up to me and say, my friend was in your meeting. Hogyha van ismerősök Szlovákiában, és elkülditek a rendezvényre, akkor menjen oda a Terezához, és mondja azt, hogy ott voltam az ismerősöm a találkozó Budapesten. And they told me to come to this meeting and I'm here. És ő mondta, hogy menjek el ott Szlovákiában, és most They're pretty progressive over there. I was kind of surprised. They're very, very progressive. Nagyon fejlődés. They're beating Hungary right now in volume. Egyelőre több a forgalom, mint Magyarországon. What country? Nem tudom pontosan. What's the address? Doubletree? Doubletree and Precise. Doubletree is the hotel. Yeah, it's a by Hilton, Doubletree. És akkor vasárnap? It's on. I thought Doubletree was Marriott. All of it. We'll get to it. But check that, but check your emails. It would be good if you could start or somebody, if they don't get through all the countries, if you could have corporate send you the events that they have listed. That way you could get them out to people here or Tibor could. Yes, we got the e-blast and. You got the e-blast? Yes. From other countries too? Yeah. Okay. Check your e-blast. Check your emails and you'll know where they are. Yes. Itt van a cím, Doubletree by Hilton. It is Hilton. És Whoa. Can't believe that. Platna 1, 0401, Kassa, Szlovákia. Beírjátok a Google-ből, hogy Doubletree, Hilton, Kassa, és akkor megvan. Vasárnap 10-kor. Vasárnap 10-kor. Now I believe Tibor is going to be in the U.S. soon, right? Yeah. How many of you have people in the U.S.? You can have him give them a call. Make sure you get them the information. They watch the video, they go to your website, and then ask Tibor to, you can connect him with Tibor while he's there. Tiborék nem sokára mennek Amerikába, hogyha van valaki Amerikában ismerős, akkor küldöd neki a videót, megnézi a videót, aztán pedig Tiborral akár tud beszélni, találkozni, amikor kint vannak. In the States now we have what's called Discover Jeunesse. So many people were coming in every day from around the world. It was very disruptive to the business. Most van ez a Fedezd fel a Jeunesse rendezvény vagy program Amerikában. Minden nap rengetegen érkeznek a központba megismerni a céget, a vállalati embereket ott. So now we're doing Discover Jeunesse once every 2 weeks, and we limit it to 250 to 300. És ezt le kellett korlátoznunk 250-300. So if you have somebody in the U.S., it's $39.95 a ticket. If they're a big leader, we can talk to you about getting them in. But it's they have a whole day, and I can tell you that after the meeting, everybody, I mean, literally joining and signing up and bringing other people in. It's a very well done presentation. És itt egy egész napos rendezvény van, ha valami belépődi, egész napos rendezvény, ebéd, és ott a vállalati központban bemutatják a céget, és utána gyakorlatilag mindenki csatlakozik. You could do your own Discover Jeunesse here. Do your own with your team. I used to have executive luncheons. Once a month, we'd have our own executive luncheons within our own team. Minden hónapban van egy executív ebédünk a csoporttal, ezt is be lehetne itt vezetni Magyarországon. Invite one guest that you buy their lunch. People will do lunch. Meghívsz egy embert, fizeted az ebédjét, az emberek ezt nagyon szeretik. I like them on a Friday during lunch hour. People are in a better mood. They get maybe more time at lunch. Jobb hangulatban vannak, mondjuk péntekenként már az emberek, jön a hétvége, és akkor jobban lehet velük időpontot egyeztetni. És nice restaurant with a private room. Egy étteremben egy külön termet akár kibérelni, és ott vacsorát adni. You start that every month.
We started that, first time we only had 12 people around the table. Első hónapban 12 ember voltok a csapatból. We had to end up going to a country club, a golf club. És egy golfklubban voltunk. And we would have anywhere from 75 to about 250 people come. Most már 75 és 100 ember jön el. Just too much. Okay, thanks. You guys are wonderful. Thank you.